Can all recite together. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshur-militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesa Shunyavadi Paschatchadeshatarane Vanchakalpatarubhishcha Kripasindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda. Jai Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jai Radha Jai Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Jaya Yashodanandana Jaya Brajajana Ranjana Jaya Brajajana Ranjana Jaya Jaya Yashodanandana Jaya Brajajana Ranjana Jaya Brajajana Ranjana Jaya
Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Vihari Jaya Chari Jaya Kunja Vihari Jaya Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Vihari Yamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Girivardhari Jaya Kunja Bihari Jaya Girivardhari Srila Prabhupada ki
Shri Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki, Bolo Giriraj Maharaj ki, Shri Radhakun Shamakun Giri Govardhana ki, Shri Vrindavan Dham ki, Shri Mayapur Navadvip Dham ki, Shri Purushottam Ketra Jagannath Puri Dham ki, Shri Madhurya Rasa Ganaiti Murti Mahabhav Prakash Jagannath Swami ki, Shri Shri Radhasham Sundar Ju ki, Shri Shri Dwanitai Vijay Gauranga Ju ki, Grantara Srimad Bhagavatam ki, Gaur Premanande Hari Hari Bo, Samaveda Bhakta Vrinda ki. All glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to Shri Shri Guru and Gauranga, all glories to Srila Prabhupada. Gauragraganya Gana Gocha Goloruharam, Gauranga Guru Tamagopyara Kalpa Briksham, Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora, Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami. Uttama Adama Kichuna Bachila Jachia Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dadiya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Yashaiva Padambuja Bhakti Labhyam Prema Bhidana Parama Pumata Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madhavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sambhaya Pitva Rishi Yustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunatha Brajabala Vapahimam Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So before we go any further, you guys could all make me feel very welcome if you just come closer. Mielőtt még tovább mennénk, gyertek kicsit közelebb. I'm a vegetarian, don't be nervous. Vegetáriánus vagyok, semmi gond nem lesz. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Reading from Csalás Srimad Bhagavatam, the King of all literatures, Canto 10, Chapter 11, text number 53. A Bhagavatam minden szentírás királyának 10. énekének 11. fejezetéből az 53. verset fogjuk olvasni. Muktam bakasyad upalabhya balaka Muktam bakasyad upalabhya balaka Ramadaya pranamivindriyo ganaha Ramadaya pranam ivindriyo ganaha Stanagatam tam parirabhya nivritaha Stanagatam tam parirabhya nivritaha Praniya vatsan brajam etid tajjabu Praniya vatsan brajam etid tajjabu Translation. Just as the senses are pacified when consciousness and life return, so when Krishna was freed from this danger, all the boys, including Balaram, thought that their life had been restored. They embraced Krishna in good consciousness. And then they collected their own calves and returned to Braj Bhumi, where they declared the incident loudly. Ahogy az érzékek békélnek meg, amikor visszatér beléjük a tudat és az élet, a tehénpásztor fiúk Balarámával együtt mind úgy érezték, az életüket kapták vissza, amikor Krishna megszabadult a veszedelemtől. Magukhoz térve megölelték Krishnát, majd összeterelték borjaikat, és visszatértek Brajabhumiba, ahol aztán fennhangon mesélni kezdték a történteket. Reading from our BBT purport. It was in the practice of the inhabitants of Braj Bhumi to compose poetry about the incidents that occurred in the forest when Krishna performed his different activities of killing the asuras. They would compose all the stories in poetry or have this done by professional poets, and then they would sing about these incidents. Thus it is written here that the boys sang very loudly. Vrindában lakóinak az volt a szokásuk, hogy verseket költöttek azokról az eseményekről, amelyek az erdőben történtek, amikor Krishna megölt egy-egy aszurát. Minden történetet versbe szedtek, vagy hivatásos költőkkel íratták meg a verseket, és aztán ezekről az eseményekről énekeltek. Ez a vers azt írja, hogy a fiúk nagyon hangosan énekeltek. So the words in this verse, Brajam etya tajjabu, are significant. Ezek a szavak nagyon jelentőségteljesek. That Brajam etya, they returned to Vrindavan. That's the first point. Visszatértek Vrindávanába. Brajam etya. And Taj Jaguhu, they loudly began to describe the pastimes of Krishna, what had happened. És hangosan elkezdték Krishna kefteléseit dicsőíteni, leírni. I can't find it. I don't see what you're talking about. Okay, this is exactly where I took you. Okay, so the word Brajam etya, Taj Jaguhu.
So another meaning of this is that because of the presence of this demon, Bakasura, Vrindavan wasn't really established. The mood of Vrindavan had been disturbed. A Bakasura démonnak a jelenléte miatt Vrindávan nem volt igazából megalapozva, a Vrindávan hangulatát megzavarták. But now they returned to Vrindavan. De most visszatértek Vrindávanába. And how did they return to Vrindavan? És hogyan tértek vissza Taj Vrindávanába? Jaguhu, by loudly speaking Krishna Katha. Úgy, hogy hangosan Krishna Katháról beszéltek. So yesterday Prabhuji was asking, how can we overcome these qualities of Bakasura? Tegnap Prabhuji megkérdezte, hogy hogyan lehet ezeket a Bakasura fajta tulajdonságokat legyőzni. And this verse gives a very simple answer. És ez a vers egy nagyon egyszerű választ ad. Brajam etya taj jaguhu. That if we just always speak Krishna Katha, then Vrindavan will be manifest. Hogyha mindig Krishnáról beszélünk, akkor Vrindávan meg fog nyilvánulni. So I want to thank all of you for coming with me the last few days on this journey to Vrindavan. Szeretném megköszönni mindannyiótoknak, hogy együtt jöttetek velem ebbe a Vrindávanába vezető úton az elmúlt pár I napban. want to thank the devotees very much here at the temple for providing this wonderful spaceship by which we could all go there together. És szeretném megköszönni a templomi baktáknak, hogy ezt a csodálatos űrhajót a rendelkezésünkre bocsátották, hogy ebben mehetünk együtt. Because that's what the temple is. When we enter into this place, you're entering into another planet, another world. Mert ez a templom, hogyha ide belépünk, akkor egy másik bolygóra lépünk, egy másik világba lépünk be. But it's a vehicle. If you enter into a spaceship, it doesn't mean you've gone to another planet. De ez csak a jármű, hogyha egy űrhajóba belépünk, az még nem azt jelenti, hogy elértük a másik bolygót. You have to ignite the rockets and the ship has to take off. Be kell gyújtani a rakétákat, és el kell indulni. So in the same way that it's not just the craft, that ship which will take someone, but it's the endeavor. In the same way, it's not just a building, but it's the Krishna Katha and the Kirtan that's going on inside. Ugyanúgy, ahogyan nem elég az, ha belépünk az űrhajóba, hanem be is kell gyújtani, és erőfeszítést kell tenni, hogy eljussunk máshova ezzel az űrhajóval. Ugyanígy a templom épülete sem elég önmagában, hanem a Krishna Kathára és a Krishna Kirtanra van szükség ahhoz, hogy ez valódi templom legyen. The first canto, the Bhagavatam, describes some of the external benefits of hearing Krishna Katha. A Bhagavatam első éneke leírja a Krishna Katha hallásának külső hasznait. And it says here that shoka, moha, bhayapaha, that all fear, lamentation, and illusion will go away just as soon as we start hearing Krishna Katha. Azt mondja, hogy soka, moha, bhayapaha, minden félelem, illúzió és panaszkodás el fog tűnni, amint elkezdünk Krishna Kathát hallani. So, as we were mentioning on the first day of our session, Srila Prabhupada in Krishna book, he says, this is one of the purposes of the Krishna conscious movement, is to give people some opportunity to come together and hear about Krishna. A Srila Prabhupada mondta, hogy ezt említettük az első nap, hogy azt mondta, hogy az ISKCON-nak az egyik célja az, hogy olyan helyeket adjon át másoknak, ahol össze tudnak jönni és Krishnáról hallanak. So Bhaktivinoda Thakur, he says in Harinam Chintamani, there's two different categories of people. Bhaktivinoda Thakur a Harinam Chintamaniban azt mondja, hogy két fajta ember van. The antarmukjanas and the bahirmukjanas, or the internal persons and the external persons. Az antarmuk és a bahirmukjanas azok, akik extrovertáltak vagy introvertáltak. And Bakasura, he falls into the latter category. He's an external person. Bakasura egy ilyen külsődleges személy, ebbe a kategóriába esik. We've been reading and discussing from Bhaktivinoda Thakur's explanation of this pastime from Chaitanya Siksamrita. Bhaktivinoda Thakur ehhez a kefteléshez fűzött magyarázatából olvastunk a Chaitanya Siksamritából.
where he says that Bakasura represents certain qualities that we may find within ourselves. Ahol azt mondja, hogy Bakasura lehet, hogy képvisel bizonyos tulajdonságokat, amiket lehet, hogy magunkban is megtalálunk. First being kutinati, some diplomacy or some hypocrisy. Az első a kutináti, a diplomácia vagy kétszínűség. Dealing with people in a shallow, mechanical way that's motivated for myself. Egy olyan felszínes és motivált módon bánunk másokkal, amiket igazából önző motivációk vezérelnek. He uses the word dirta. Dirta means someone who's very crafty, who's a cheater. A durta szót használja, ami olyan személyre utal, aki nagyon csalafinta és csaló. And he uses the word satya. Satya means someone who's very, very wicked, a criminal. A szatya szót is használja, ami pedig bűnözőt jelent. And because of these qualities, kuti nati, dirta, osatya, haite, then nitya vyavahar, then our exchanges with other devotees, they're not nice. És ezek miatt a tulajdonságok miatt a más baktákkal való kapcsolatunk nem olyan jó, nem szép. They're mitya, they're just false. We're putting on a smile, but we really think this Ilyen guy is kis really a mitya, jerk. ilyen kis csaló bánásmódban részesítünk másokat, hogy feltesszük a mosolyunkat, de igazából azt gondoljuk, hogy ez egy nagyon csúnya fickó. And when these kind of politics and false dealings enter into the assembly of devotees, everything becomes spoiled. És amikor ez a fajta hamis viselkedés, ezek a tulajdonságok a vaisnavák között megjelennek, akkor minden elromlik. And we may have so many wonderful things, expert kirtan, expert speaking, and nice prasadam, but if we don't have honest dealings with each other, És lehet, hogy annyi mindenben nagyon jók vagyunk, nagyon jól tudunk kirtanozni, jó a paszádon, minden jó, minden kívülről jó, de hogyha ezek nincsenek ott, akkor we may have all these good things, but if we don't have honest dealings with each other, hogyha nincsen becsületes bánásmód a bakták között, then we won't be able to establish Vrindavan. akkor nem fogjuk tudni megalapozni And people will Vrindávanát. be disappointed. És az emberek csalódottak They'll feel lesznek, very hurt. és nagyon megbántottnak érzik magukat. And in such a situation, Tadake Nasana, where this Bakasura is not destroyed, Mert ebben a helyzetben Bakászurát nem pusztítottuk el. then Sudha Krishna Bhakti Hoyana. Pure Krishna Bhakti won't appear. És ezért nem fog megjelenni a tiszta Krishna Bhakti. So yesterday we spoke from a number of different literatures, including the Vrindavan-lila by Nanda Kishore Goswami. Tegnap különböző szentírásokból beszéltünk, köztük Nanda Kishore Goswami Vrindávan-lila Who was a Amritájából. disciple of Vishwanath Chakravarti Thakur and was living in Vrindavan. Nanda Kishore Goswami, ő Vrindavan Das Thakurnak a tanítványa, aki Vrindavanában élt. And we heard from Gopal Champu of Jiva Goswami, Jiva Goswami Gopál Csampujából is beszéltünk, and from Brahma Vaivarta Purana, és a Brahma Vaivarta and Puránából. Garga Samhita. And the Brahma Vaivarta Purana described how all the demigods, they came to fight against Bakasura. A Brahma Vaivarta Purána leírta, hogy az összes félisten is eljött, hogy Bakasura And ellen even harcoljon. Yamaraj came with his Yamadanda, his infallible club by which he kills the bodies of living entities. And that club just broke on the body of Bakasura. Is this a club or a danda? A Danda club, same thing. És még Yamaraj is eljött a Yamadandájával, ezzel a, hát nem tudom, hogy dárda vagy buzogány, de valahogy ezzel a dologgal, amit arra használ, hogy az élőlényeket, az élőlények testét megölje, de még az is összetört. So, in the same way, sometimes in the society, some Bakasura person appears, some criminal-like person. Néha megjelenik a közösségünkben egy Bakasura fajta bűnöző. Stuff happens. Dolgok történnek. And then the demigods, they go and they use all their weapons to fight against Bakasura.
És aztán a félistenek jönnek és használják az összes fegyverüket arra, hogy harcoljanak Bakasurával. Those demigods are like the managers in the society. Ezek a félistenek, ezek olyanok, mint a közösségünk vezetői. And they're using their weapons of diplomacy and rules in the society to try to stop this activity. És a diplomacy and what? Rules in the society. A közösségnek a szabályait és a diplomatikus megoldásokat próbálják arra használni, hogy ezt a bűnözőt megfékezzék. But even though they're so powerful, those demigods with their powerful weapons, it doesn't kill Bakasura. De annak ellenére, hogy ezek a félistenek olyan erőteljesek, a fegyvereik mégse képesek Bakasurát elpusztítani. And Bakasura swallows Krishna. És Bakasura elnyeli Krishnát. Actually, he just keeps him in his mouth. Vagy legalábbis beveszi a szájába. And then, yesterday we heard how the cowherd boys began to cry. És tegnap hallottuk, hogy a tehénpásztor fiúk pedig sírva fakadtak. Subhadradi kahe ati pramadaha-ila Badai daruna baka Krishna grasa koila he Hare Krishna. It said that Subhadradi, all the boys, beginning with the cowherd boy named Subhadra, Az összes fiú Subhadrával kezdődően, Subhadra nevű tehénpásztor fiúval, not to be confused with Krishna's little sister named Subhadra, akit nem szabad összekeverni Krishna hugával, Subhadrával, ez Subhadra. and they became very, very upset and they started calling out, alas, alas, what's going on? Nagyon-nagyon kibuktak és elkezdtek kiabálni, hogy mi folyik itt. And Subhadra, this cowherd boy, was expressing why he was so disturbed because I promised Mother Yashoda before we left this morning, she made me promise I'd watch out for her Gopal and take care of him. És miért volt az a tehénpásztor fiú Subhadra ennyire megzavarodva, vagy miért volt ennyire zavart? Azért, mert ő vele megígértette Yashoda mama, mielőtt elindultak otthonról, hogy vigyázz Krishnára. How can I go back and see Krishna's mother without Krishna now? Hogy mehetek vissza, hogy találkozzak Krishna anyukájával, Krishna nélkül? And the boys said, Fiúk azt mondták, Krishna binu mora kichu najani eyan Tada sanga bina kaiche dari baparan he Hare Krishna. Krishna bina, we don't have anything other than Krishna. Krishnán kívül semmink nincs. We can't live without Krishna. Nem tudunk létezni Krishna nélkül. And they started calling out to Krishna. És kezdtek Krishna után kiáltani. Ai Krishna prana saka mosabacharya. Oh Krishna, you're our prana saka, you're our life. How can you leave us? Ó Krishna, te vagy a prána szakánk, te vagy az életünk, hogyan hagyhattál el bennünket? Ekapada doya kori deha darshan Toma bina pran arnaya yadaran he Hare Krishna. The boy said, Ek bar now, Krishna, you have to come and give us your darshan. A fiúk mondták, hogy ég bár, most azonnal Krishna, el kell jönnöd, és a darsanodat kell adnod nekünk. Toma vina, without you, prana noyana dharna, we're going to die. We can't live without you. Nélküled meg fogunk halni, nem tudunk létezni nélküled. And very loudly, those boys started calling out. És nagyon hangosan ezek a fiúk elkezdtek kiáltani. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram. Bolo, Hare Krishna, Hare Krishna. And Krishna, who Jiva Goswami says, was actually just having fun. És Krishna, akiről Jiva Goswami azt mondja, hogy csak mókázott. I was doing some pastime staying there in the mouth of that Bakasura demon. Jól érezte magát, oda keftelését végezte Bakasura szájában.
hearing the cry of those boys, De amikor meghallotta, hogy sírnak a fiúk, then Krishna appeared there. akkor Krishna megjelent. And those boys were very, very happy. És a fiúk nagyon-nagyon megörültek neki. Bakasura-vadha-lila Krishna mukta-lila Gopala balaka shabata hare de kila bolo Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When they saw that Krishna had come out of the mouth of Bakasura, all the boys, they started jumping up and down. Haribo! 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 Amikor meglátták a fiúk, hogy Krishna kijött Bakasura szájából, akkor a fiúk elkezdtek kiáltozni. Haribol! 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 It's okay, translation? Okay. Tara sabaye sarva indriya saman Shakalera madhe Krishna Chandra hoye pran hey Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. When that Krishna Chandra, that moon-like Krishna, came back to all of them, then all the boys, Shakaler Madhya Hoy Pran, they got their life back. Amikor Krishna Chandra, a holdhoz hasonlatos Krishna megjelent, akkor az összes fiú visszakapta az életét. This is the Krishna consciousness movement. Ez a Krishna tudatos mozgalom. Tavakatam ritam tapta jivanam. That this Krishna kata gives us life. Hogy ez a Krishna katá életet ad nekünk. We want to give life to everybody. És mindenkinek életet akarunk But adni. we have to come to life first. De ahhoz először nekünk kell életre kelni. And if we're just doing politics and posturing, trying to make an appearance of something that we're not, És ha csak politizálunk, és hát ilyen pózokat veszünk fel, hogy valaminek mutassuk magunkat, amik nem vagyunk, then our exchanges will become mitya vyavahar. akkor a kapcsolatainkból mitya vyavahár lesz. And Vrindavan won't be established. És Vrindában nem alapozódik meg. We might have lots of money and big buildings and lots of opulence, but we won't have Krishna. Lehet, hogy lesznek nagy épületeink, sok pénzünk és nagy gazdagságunk, de Krishna nem lesz ott. So, when Krishna came out of the mouth of Bakasura, he touched the boys' bodies, Jiva Goswami says, because they'd all fallen unconscious, and Krishna whispered in their ears. Amikor Krishna kijött Bakasura szájából, akkor Jiva Goswami azt mondja, hogy megérintette a fiúk testét. Hey, what happened to you? És a fülükbe sugott. Mi Why are you történt laying veled? here? It's okay. Miért fekszel ott a földön? Minden rendben van. Don't you see I'm here? Nem látjátok? Itt vagyok. And then all the boys, what did they do? És aztán a fiúk mit csináltak? Bhaya Boli Shabe Krishna Stani Jai Krishna Chandra Se Kani Aila Twarai Hey Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. All the boys, they went running to Krishna. Az összes fiú odaszaladt Krishnához, And it said then that Krishna appeared individually in front of each one of those boys. és aztán azt mondják, hogy Krishna minden egyes fiú előtt Krishna could have egyénileg climbed into a megjelent. tree or stood on a rock and said, and made an announcement, given a lecture before everybody. Krishna felmászhatott volna egy fára, vagy felállhatott volna egy szikladarabra, vagy valahonnan egy ilyen kis bejelentést tehetett volna, előadást adhatott volna, hogy mindenki hallja. That might be appropriate in a political assembly in downtown Budapest. Az lehet, hogy megfelelő viselkedés lett volna mondjuk a budapesti városközpontban egy ilyen politikai összejövetelen. But he can't do that with these boys in Vrindavan. De ezekkel a fiúkkal Vrindávanában nem lehet ezt They have so megcsinálni. much love for Krishna. Annyira szeretik He Krishnát. had to come before each and every one of them. Muszáj volt, hogy minden egyes fiúhoz oda menjen In the személyesen. same way that Krishna will come before each and every devotee in the society.
Ugyanúgy, ahogy Krisna a közösség minden egyes baktája előtt meg fog jelenni. What was the attitude that the devotees had to Krishna? Mi volt a bakták hozzáállása Krishnához? Nanda Kishore Goswami uses a very important word. Nanda Kishore Goswami egy nagyon fontos szót használ. Mamata adikye Krishna alingana kaila ananda hridoye vatsalana brajaila he Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. with great mamata. What does mamata mean? Nagy mamatával. Ez mit jelent? Mamata, Prabhuji says, means that Krishna, you're mine, you belong to me. Mamata azt jelenti, mondja, hogy Krishna, hozzám tartozol, Krishna, az enyém vagy. In relationships we have with other people, there may be attraction, A másokkal való kapcsolatunkban lehet, hogy van there vonzódás, may be appreciation, méltánylás, értékelés. but unless mamata is there, the sense of possession, it's my friend. De hogyha ez a mamata, ez nincs ott, ez a birtoklásvágy, vagy ez a birtokló érzet, hogy te az én barátom vagy. My drug, my intimate friend. Én barátom. My husband, my wife, Az én feleségem, az én férjem, my children, az én gyerekeim, my Krishna. az én Krishnám. Then it's not really very deep. Akkor nem olyan mély. So those boys, they had this great mamata and a lingana kaila. They all, each one of them wanted it. They, at the same time with Krishna, they were embracing Krishna. Minden egyes fiú magához ölelte Krishnát. And then ananda hridoy, with ecstatic hearts. És extatikus szívvel Vatsalana brajaila, they returned to Vrindavan, tértek vissza Vrindávanába, which is what the verse is speaking about today. amiről beszél ez a vers ma. And how did they return to Vrindavan? És hogyan tértek vissza Vrindávanába? It doesn't mean that they just physically went there. Nem azt jelenti, hogy csak fizikailag Nija mentek oda nija vissza. gari Bakasura-vadha-lila kahite la gaila sishugana jata tata he Hare Krishna. This is what it means in Vrindavan. Ez jelenti azt, hogy Vrindávanában vannak. They went back to Vrindavan, Visszamentek Vrindávanba, but they didn't just ask for everybody to come to the football stadium in Vrindavan. Actually, Vrindavan doesn't have a football stadium. de nem kértek meg mindenkit, hogy jöjjön el a focipályára. Vrindávanában amúgy sincs focipálya. They didn't just call everybody together for a big assembly. Nem hívtak össze mindenkit egy ilyen nagy gyülekezetbe. Newsflash, have to inform all of you, Krishna killed Bakasura, now he's okay. Nem az volt, hogy ez itt a hirdetés helye, mindenki jöjjön el, Krishna megölte Bakasurát, most már minden rendben van, ő is oké. That's not Vrindavan. Ez nem Vrindávan. Rather, nija gari. Nija means their own. Nija, each one of them went to their own home. Nija azt jelenti, hogy a sajátja. Nija, mindenki hazament a saját otthonába. That's Vrindavan. Ez Vrindávan. There's so many little groups in Vrindavan. Kis csoportok vannak Vrindávanban, olyan Don't sok. think they're sectarian. Ne gondoljátok, hogy Don't szektások. think that only Mother Yashoda's group is good. Ne gondoljátok, hogy csak Yashoda mama csoportja a jó. There's also the gopis and also the cowherd Ott boys. vannak a fiúk, a gópik, And amongst the gopis, there's different groups also. és a gópikon belül is annyi különböző There's csoport. Chandravali and Lita and Vishaka, so many different groups. Sok különböző csoport. That's Vrindavan. Ez Vrindávana. Because they can only really function in a very, very sweet way in those small groups. Mert valójában csak ilyen nagyon édes hangulatban, kisebb csoportokban tudnak funkcionálni. So in our first session, we read something from a famous letter that Srila Prabhupada wrote to Karandar Prabhu. Az első nap olvastunk ebből a híres levélből, amit Srila Prabhupada Karandar Prabhunak írt. And we find the same spirit in that letter. És ugyanezt a hangulatot találjuk ebben a levélben. Prabhupada was chastising him. Whose idea is it to make everything centralized?
Prabhupád leszitta őt, hogy kinek az ötlete ez, hogy mindent központosítsunk. Just have a few managers controlling everyone. Whose idea is that? Hogy lesz egy-két menedzser, és ő fog mindenkit And kontrollálni. Ez Prabhupada kinek az said ötlete? that the Krishna consciousness movement is meant for creating independent thinkers. És Prabhupád azt mondta, hogy a Krishna tudatos mozgalomnak az a célja, hogy önálló gondolkodású embereket neveljen. We don't tell that to the new people when they come to the temple. Ezt az új embereknek, amikor jönnek a templomba, nem mondjuk. You don't tell that to your 2-year-old child. De nem mondjuk a 2 éves gyerekünknek sem. But that's what you want. De ezt akarjuk. You want your 2-year-old child to grow up and be an independent thinker. Akarod, hogy a 2 éves gyerekedből majd egy napon, amikor felnőtt, önálló gondolkodású But személy when the legyen. child is 2 years old and reaches out for a bottle of bleach to drink, De amikor a 2 éves gyereked egy üveg hipóért nyúl, hogy azt megigya, what do you say? akkor mit mondasz? Do you say, anyway, you can think about it, maybe you want to drink it, maybe you don't want to drink it, you should be an independent thinker. Önálló gondolkodású legyél, kisfiam. Döntsd el, hogy megiszod, vagy nem. You don't say that. Nem ezt mondjuk. Say, huh! Stop! Azonnal tedd azt le. Don't drink that. Nehogy megidd. And maybe the child says, why not? De miért ne? It looks like nice milk. Úgy néz ki, mint a finom tejci lenne. And what do you say? És mit mondasz? You start explaining about the chemical properties of bleach and how it will affect their physical body. Elmagyarázod neki a kémiai reakciókat, amiket a hipó fog okozni a testében? You just say, no, because I said so. This is a rule. Nem, ezt nem szabad, azért, mert én ezt mondtam, ez egy szabály. So rules are there. They're necessary for children. They're necessary for us. Ott vannak a szabályok, ezek szükségesek a gyerekeknek, szükségesek nekünk is. Does everybody remember we told a joke from one of my Christian friends? Emlékeztek a keresztény barátomtól származó viccre? A big line of people waiting to go into heaven in front of St. Peter. A Szent Péterhez vezető sorban. And St. Peter said, look, I heard all of you are controlled by your wives, so I want to have 2 queues, one of all the people controlled by their wives and one not controlled by their wives. És Szent Péter mondja nekik, hogy legyen 2 sor, az egyikben azok álljanak, akiket kontrollál a feleségük, a másikban azok, akiket nem kontrollál. Everybody stood in the queue, controlled by their wives. És mindenki abba a sorba állt, ahol azok állnak, ahol That's life. azok vannak, akiket kontrollál a And there was felesége. Erről one szól az élet, ugye? fellow, he was standing by himself on the queue, not controlled by the wives. A másik sorban pedig egy személy állt, abban a sorban, ahol azoknak kellett volna állni, ahol akiket nem kontrollál a feleségük. He chastised everybody in the other line. He said, just see, you guys are all a bunch of wimps. You should be like him. És Szent Péter ott áll, és mindenkit megszid a hosszú sorban, hogy így a nők játékai vagytok, de olyanoknak kellene lennetek, mint ő ott a másik sorban. And St. Peter turned to the other fellow who was standing by himself in the other queue, and he said, sir, you're a real man. What is your secret? Uram, ön egy igazi férfi, mi a titka? And the guy said, I don't know. My wife told me to stay here. Nem tudom, a feleségem mondta, hogy ide álljak. So if we're coming, why are you in the temple? I don't know. That's what Guru Mahaprabhu told me I do. I have to go to the temple. De miért jövünk a templomba? Hát nem tudom, Guru Tampaból azt mondta, hogy ezt kell csinálnom. Why are you chanting japa? Miért japázunk? That's what they said I should do. Dirakutir. I don't know. Azt mondták a Dirakutirban, hogy ezt csináljam. I'm Ugye? just doing what I'm Nem supposed tudom, miért to do. csináljam, csak csinálom, amit kell csinálnom. That's okay in the beginning. Az elején ez is oké, It's beneficial. hasznos, Don't complain about it. nem kell róla panaszkodni, But you can't go on like that forever. de nem lehet örökké így lenni. When you get married and you're a 35-year-old man, Amikor 35 éves férfi vagy, és megnősülsz, and your wife brings home a bottle of bleach, és a feleséged hazahoz egy and you tell her, üveg hipót, we're not allowed to have that here in the house. ebből a házban nem jöhet be ez, She és says, nekünk why nem not? szabad. Miért? Because my mommy told me it's bad. Anyuci azt mondta, hogy ez nem jó. It's a little strange then. Akkor ez egy elég furcsa dolog lenne. We have to understand what we're doing, why we're doing it for bhakti to be there.
meg kell értenünk, hogy mit csinálunk, és miért csináljuk ahhoz, hogy a bhakti So valójában ott bhakti legyen jelen. means individuality. Bhakti az egyéniséget jelent. It's not that I joined ISKCON and I got Kaivalya Mukti and now I am the institution. Nem arról van szó, hogy csatlakoztunk a mozgalomhoz, és akkor én lettem, Kaivalya Muktit kaptunk, és mi Who are lettünk you, az Prabhu? intézmények. Ki vagy, Prabhu? I am ISKCON. ISKCON vagyok. Oh, I'm a member of ISKCON. I work with them, but that's not me. Tagja vagyok az ISKCON-nak, együttműködök vele, de ez nem én vagyok. Krishna is not happy with that. Krishna nem örül ennek. Krishna wants individuality. Krishna egyéniségeket akar. And even sometimes Krishna likes people who are a little strange. És Krishnának néha az is tetszik, ha az emberek olyan kicsit furcsák, másmilyenek. Because really, if you think about it, normal is just some facade, it's just some act that you put on. Because what's really normal? Mert ha belegondolunk, akkor a normális az általában egy ilyen állarc, amit felveszünk, mert mi az a normális So it valójában? said, Nija Gare. Each one of them went to their own individual home. And what did they do there? Szóval a gópák a saját házukba mentek haza, és mit csináltak ott? Bakasura-vadha-lila. They all told the story about how Bakasura was killed by Krishna. Mindannyian elmesélték otthon, a saját otthonukban, hogy hogyan ölte meg Krishna Bakasurát. Kahite gila sishugana jatta tata. And over again they repeated that. És ezt újra és újra elismertelték. This is Vrindavan. Ez Vrindávana. We go to our little personal groups, Jata, Nija Gare, and we speak about Krishna. Amikor elmegyünk a saját kis csoportunkba, és Krishnáról beszélünk. And sometimes they do it in different ways. És néha különböző módokon csinálják In ezt. Orissa, they sing songs in Odia language, and they play dutal, a certain kind of beat, and a certain raga. Én Orisszában különböző rágákat énekelnek, és általában dutállal, tehát nem tintállal karataloznak, hanem dutállal, és úgy beszélnek Krishnáról, úgy Maybe in énekelnek. Gujarat, when they also sing, but they sing in a different melody, and they have trumpets that they play also. Gujaratban lehet, hogy más dallammal énekelnek, és trombitálnak is mellé. And if you go to the Dirakutir in Budapest, they do Hare Krishna rap. Ha Dirakutirba mentek Budapestre, ott meg a Hare Krishna rap megy. But it's the same thing. It's a message of Krishna. De ugyanarról van szó, Krishna üzenetéről. Whether it's in Gujarati language or Odia language or Hungarian rap. Hogy gujaratiul van, vagy odia nyelven, vagy magyar rap nyelven. Nija Gare, each to their own. Mindenki a saját módján. Kavi Karnapoin and under Vrindavan Champu, he says that Mother Yashoda wasn't very happy when she heard what had happened that day. Kavi Karnapur az Ánanda Vrindában Csampóban azt mondja, hogy Yashoda mama nem nagyon örült, amikor meghallotta, hogy mi történt. Krishna had returned home with the boys, and Mother Yashoda gave him a nice bath, and she sat him down, and she was personally putting prasadam in his mouth. Krishna visszatért a fiúkkal, és Yashoda mama megfürdette, leültette, és személyesen saját kezével etette. And Madhu Manga and Subha and some of the intimate boys who were there saying, Mom, do you know what happened today? This big duck demon came and he attacked Krishna and Krishna killed him. Subál és Madhu Mangal és a többi fiú elkezdte mesélni, hogy tudod, mi történt, anya? Yashoda mama, az történt, hogy Krishna ott volt, és jött ez a nagy kacsadémon, és Krishna megölte valahogy a csőrit ketté feszítette. When Mother Yashoda heard that, all the blood drained from her face. Yashoda mama arcából kiszaladt a vér. She said, that's it. You're not going out anymore. Ennyi volt, nem mész többet. No more going to the forest. We have some other older men who can do that work. Nem mész többet az erdőbe, Krishna. Majd a többi You idősebb stop taking férfi, care of the calves. You can stay here at home and play with Balaram. majd ők elviszik a teheneket az erdőbe, te pedig itt vagy a fiúkkal, és itt tudsz játszani velük. And Krishna said, Mom, these boys, don't listen to them. They just make up all these stories. Anya, nehogy már ezekre a fiúkra hallgass, hát ezeket a
ötleteket csak úgy kitalálják. They just have an overactive imagination. Túl élénk az... Túl élénk a képzeletük. It's not true. There's no demons out there. It's okay. Don't Nem igaz, worry. nincsenek is ott démonok, nem kell aggódni. So today now we'd like to go a little behind the curtain and understand something about, first of all, the position of Bakasura and how he met Kamsa. Most szeretnénk a függöny mögé benézni, és megérteni kicsit Bakasurának a történetét, és azt, hogy hogyan találkozott Kamszával. Actually, there are 3 siblings in Krishna Lila who are demons. 3 testvér van a Krishna Lilában, akik démonok. Does anybody know who those 3 siblings are? Tudjátok ki ez a 3? Give you a hint. One of them is Bakasura. Az egyik Bakasura, Putana is the other. Putana is Bakasura's sister. And they have a brother. Very nice, handsome, good brother. egy jóképű What's his name? fiú testvérük is van, Agásura, igen. He has a form of a big snake. Egy nagy kígyó formájában. Very jött ő. nice family, huh? Jó család, nem? Now, it's interesting, in the 14th chapter, the 10th canto of the Bhagavatam, which is the prayers of Lord Brahma, A Bhagavatam 10. énekének 14. fejezetében, amelyben az Úr Brahma imái vannak, it's mentioned there that Putana is glorified, that she got something that even Baka and Aga didn't get. ott egy érdekes dolgot említ Sukadev Goswami, hogy Putana kapott valamit, amit sem Baka, sem Aga nem kapott meg. They all got liberation. Mindannyian felszabadultak, But Putana got service. de Putana, She became Datri, a doctor, a nurse for Krishna. mindannyian felszabadultak, de ő szolgálatot is kapott, Krishna dajkája lehetett. Why is it that Putana got that and her brothers didn't get that? Hogy van ez, hogy ezt Putana megkapta, az öccse vagy bátyja meg nem? Our acharyas have given elaborate commentaries on this. Az ácsájáink erről nagyon részletesen beszélnek. The reason why Putana got that kind of liberation is because she was dressed like a devotee. It's good to dress like a devotee. Az az oka annak, hogy Putana megkapta ezt a dajka pozíciót, az az, hogy ő úgy öltözött, mint egy bakta. Látod, Dóra? And Mi nagyon jó Bakasura baktaként öltözködni. and her glorious 2 brothers, Bakasura and Agasura, why did they get liberation? És Bakasura és Agásura a dicsőséges testvérei pedig miért kaptak felszabadulást? Because their sister dressed like a devotee. Azért, mert a testvérük, Putana, But they only got baktaként öltözködött. Kaivalya Mukti. They merged with Krishna. De ők Kaivalya Muktit kaptak, beleolvadtak Krishna They didn't testébe. get service. Nem kaptak szolgálatot. So why is it that Putana got personal service, but Bakasura and Agasura didn't? Miért van az, hogy Putana kapott személyes szolgálatot, de Bakasura és Agásura nem? Because Putana dressed like a devotee, and Bakasura and Agasura didn't. Mert Putana úgy öltözött, mint egy bakta, és Bakasura és Agásura pedig nem. Now comes a really important question. Most jön a nagyon fontos, lényeges kérdés. What kind of sari was Putana wearing? Milyen szárit viselt Putana? Was it Gujarati style, or Bengali style, or Odia Gujarati style, or volt, South Indian bengáli, style? Odiszi szár, mi volt? Actually, it doesn't say. És nincs benne a szentírásainkban. This is scandalous, but it might have even been a skirt. Hát ez lehet, hogy Nem nagy skandal? Mi? Skandal, magyarul van ilyen? Nincs ilyen. Skandalum. Jó. Ez nagy skandalum. Lehet, hogy szoknyában volt. You have to ask the men for the meaning. Na jó, hát valaki mondja meg, hogy mi az a scandal. Valaki? Hányan tudtok angolul? Mindenki. Skandalum? Hát biztos nem magyar, de jó. Skandalum. Botrány, ez az. Botrány. Botrány. Lehet, hogy szoknyát viselt, nem szárít. Köszönöm szépen. So actually it doesn't say, but what it says is that she was dressed like a devotee. Maybe she just had tilak on. Tilak's very good to wear. Tehát nem mondják az írások, hogy
miben volt Putana, lehet, hogy csak Tilakja volt, a Tilak is Maybe she nagyon had jó dolog. tilak and kunti mala. Prabhupada said that's the most important thing for the devotees to wear. Prabhupád azt mondja, hogy a baktáknak a legfontosabb, hogy tilakjuk és kuntimalájuk legyen. Anyway, I don't think it's so important, the detail. Én azt gondolom, hogy nem olyan fontos ezeknek a részletei What's pontosan, important is the spirit. hanem a szellemisége az She fontos. dressed like a devotee. Baktaként öltözött. And Krishna saw, oh, she's dressed like my devotee, so let me accept her. És Krishna látta ezt, és akkor gondolta, hogy úgy öltözködik, mint a baktáim, hadd fogadjam előtt. Anyway, in the Garga Samhita, in the first canto, it mentions how Kamsa met one of his best buddies. A Garga Samhita első énekében le van írva, hogy Kamsa az egyik legjobb cimborájával találkozott. Tunde nata gasantam cha bakam daicha mahabalam Kamsa nipatayam asa mustina brajagatina. He met this great duck named Bakasura. És találkozott ezzel a nagy kacsával, Daruval, Bakaszurával. Now it seems that Bakasura had kind of a, in English we say a fixation, just like a child likes to put things in his mouth. Bakasura was like, they like to put everything in his mouth. Úgy tűnik, hogy mint ahogy egy gyerek is szeret a szájába tenni dolgokat, Bakaszurának volt ez a fixációja, hogy neki is muszáj volt a szájába tenni dolgokat. So that's what he did when he first met Kamsa. He put Kamsa in his mouth. Ezt tette akkor is, amikor először találkozott Kamszával, Kamsa is a szájába került. That's just how Bakasura says hi to somebody, right? Így üdvözöl valakit Bakasura. He's not a very refined, gentle person. Okay? Nem egy olyan kifinomult úriember. And Kamsa wasn't very happy about that. Kamszának ez nem igen tetszett. He punched Bakasura, Behúzott neki. and Bakasura fell down. Bakasura földre esett, And again he tried to swallow Kamsa. és újra megpróbálta elnyelni Kamszát. And then Kamsa grabbed Bakasura. This is like the world wrestling competitions or whatever. And whirled Bakasura around and around and threw him on the ground. És Kamsa megragadta Bakasurát, ez itt a birkózó világbajnokság, és körbe-körbe pörgette a feje felett, és aztán a földre hajította. And then Bakasura's sister came and said, "What are you doing to my brother? You can't do that." És aztán Bakasura húga is közbelépett, hogy mit csinálsz a testvéremmel. You think you're a big man? You fight with me. Ezt nem csinálhatod meg vele, azt hiszed, hogy nagy ember vagy, harcolj velem. Like sometimes I've seen some tough Hungarian ladies like that. Láttam időnként ilyen kemény magyar hölgyeket is. And at that time, I hope I don't get in trouble for that. Depend. Kamsa then told Putana, Kamsa utána azt mondta Putanának, Striya sadam aham yudham nakaromi kadachan. I don't fight women. én nem harcolok nők ellen. Bakasura shanme brata. Now Bakasura has become my brother. A Bakasura a fivérem lett. Chami bagani bava. So you should also be like my sister. We'll be Legyél te big is olyan, nice family. mint a nőtestvérem, lánytestvérem, és nagyon nagy család leszünk, jó család leszünk együtt. And because I defeated all of you, És mivel we mindannyiótokat can start our own legyőztem, society. elkezdhetjük a saját társadalmunkat, The közösségünket. International Society for Kamsa Consciousness. A Kamsa tudat nemzetközi szervezete. I'm the founder Acharya, he said. És én vagyok az alapító ácsája, mondta Kamsa. So, that's the story of how Kamsa met with Bakasura and Putana. Így találkozott Kamsa Bakasurával és Putanával. But who was Bakasura? De ki volt Bakasura? Now, there's a couple of different explanations. Van két különböző magyarázat erre. One is found in the Brahma-vaivarta Purana, and another found in the Garga Samhita. Ezekből az írásokból. So, the first is a conversation between Maharaj Bahulasva, a great devotee of Krishna, and Narad Muni. Az egyik egy beszélgetésben van Maharaj Bahulasva, Krishna nagy baktája és Narada Muni között. And Maharaj Bahulasva, he asked Narad Muni,
És Maharaj Bahulasva megkérdezte Nárada Koyam Munitól, daitya pavakali kasmat kena bakobavat. Who was this duck before? ki volt ez a kacsa korábban? Why did he become a duck? Miért lett belőle kacsa? Purna Brahmani Saravaise Sri Krishna Linatam Gataha. And how is it that he was able to have Krishna enter into him? És hogyan lehetséges az, hogy Krishna beleléphetett? How was it he was so az ő powerful testébe? that he broke the Jamadanda, Hogy lett olyan hatalmas, hogy összetörte a Jamadandát, the infallible weapon of Yamaraj? Yamarajnak a legyőzhetetlen fegyverét? Narad Muni explained to him. És Nárada Muni elmagyarázta neki. Hayagriva Sutto Daitya Utkalo Nama He Nipa Rani Maran Nirnijitya Shakra Chatram Jahara Ha. He says he was the son of Lord Hayagriva. Az úr Hayagriva fia volt Bakasura, But he was a Daitya demon de démon volt, whose name was Utkal. Utkalnak hívták. And he fought against many different demigods in battle. Sok félisten ellen harcolt csatában, And Shakra Chatram Jahara Ha. He stole the chatra, the umbrella from Indra. és ellopta Indrának ezt az ernyőjét. And he stole from so many different people. He was a big, big demon. Nagy démon volt, nagyon sokat lopkodott mindenkitől. Now, you may wonder, how is it that the Supreme Personality of Godhead can have such a son? Lehet, hogy elgondolkodtok azon, hogy hogyan lehetséges az, hogy az Istenség legfelsőbb személyiségének egy In ilyen this fia regard, we születik. can mention how Lord Varaha and Bhumi Devi also had a child. Az úr Varahadévnek és Bhumi Devinek is volt egy gyermeke, His name was Davida. és Bivinának hívták. Although he is the son of the Supreme Personality of Godhead, És annak ellenére, hogy Dvivida is az Istenség Jiva legfelsőbb Goswami explains in személyiségének a one fia, purport that even though he was directly the son of the Supreme Personality of Godhead due to bad association, Jiva Goswami magyarázza ezt, hogy annak ellenére, hogy az Istenség legfelsőbb személyiségének fia volt, a rossz társulásnak köszönhetően Davida became a demon. Dvivida démon lett. So stuff happens. So one day this Dolgok demon, néha who was elromlanak. the son of Hayagriva, whose name was Utkal, he came to the ashram of Jajala Muni. Egy napon Hayagriva fia Utkal eljött Jajala Muni áshramájába. And Jajala Muni's ashram, it said, Sindhu Sagara Sangame. He was staying at the place where the Ganga enters into the ocean. Jajala Muni azon a helyen lakott, ahol a Ganges belép az óceánba. And what did that demon do when he went there? És mit csinált ez a démon, amikor oda What do ment? demons do when they go to the beach? Mit csinálnak a démonok, amikor elmennek strandolni? They go fishing. Horgásznak. So he took a hook and put a worm or something on it and threw it in the, and he caught some fish. Szóval ő is horgászni kezdett, valami hernyót tett a horgászbot végére, és bedobta a vízbe, és And halászott. Jajala Muni said, hey, what are you doing? És Jajala Muni mondta neki, hogy te meg mit This csinálsz is an itt? ashram. We don't do that kind of thing here. Ez egy ásram, itt mi nem csinálunk No ilyet. fish allowed here. Right, David? Ide nem Okay. engedünk be a halakat, He ugye? doesn't do that? Huh? Okay. All right. No fish allowed. Huh? We don't do that here in the ashram. Ezt nem szabad itt csinálni, itt az ásramában. But he just ignored him. You're an old man. Leave me alone. Öreg ember vagy, hagyj békén. Huh? Figyelmen kívül hagyta őt. And Jajala Muni, he said, hey, I may be an old man, but you, young boy, you listen to me. Jajala Muni megmondta neki, hát lehet, hogy öreg ember vagyok, de hallgass rám. Tasmai sapam dado siddho Jajala Muni satamaha bhakavat tvam jahasan atsi tvam bhako bhava dharmate. So, hey, stupid demon.
ostoba démon, You eat fish like you're a duck. úgy eszed a halat, mint hogyha kacsa lennél. So, become a duck, I curse you. Megátkozzak, hogy legyél kacsa. And then Utkal became a duck. És Utkal azonnal kacsává And változott. he lost, Brastateja Gatasmaya, he lost all of his power. És elveszítette a hatalmát. And his pride and arrogance were crushed. És a büszkeségét és a hozzáállását így összetörték. Rupa Goswami in Bhakti Rasamrita Sindhu, he says there's three things which give rise to humility. Thank you. That's good. Rupa Goswami. Rupa Goswami azt mondja a Bhakti Rasamrita Sindhuban, hogy 3 dologból születik az alázat. Dukkha trasa, Aparád. dukkha trasa paradhaja anorjitam tadinata. These three things, unhappiness, A boldogtalanságból, dukkha. a dukkából. Because when you're very happy, then you're a very proud person. Mert amikor boldog vagyok, akkor büszke vagyok. And everybody says, you are the most handsome guy in the world, my God. És mindenki azt mondja, hogy te vagy a leggyönyörűbb lány, vagy a legjóképűbb fiatalember az egész világon. Then you're very happy. Nice, everybody recognizes how great I am. Akkor nagyon boldog vagy, mert mindenki felismeri, hogy milyen jó vagyok. But when you're very unhappy, De amikor boldogtalanok vagyunk, and the teacher takes the essay that you wrote and says, what kind of garbage is this? és Throws it at you. tanár nézi az eszédet, amit írtál, és ez meg micsoda szemét, And you don't get any respect. és nem tisztel senki, You feel unhappy. akkor boldogtalanok So vagyunk. that dukkha, that unhappiness helps us to become humble. És ez a boldogtalanság ez segít abban, hogy alázatosabbak legyünk. And this trasa means some fear. A trásza a félelmet jelenti. That I'm afraid they're going to beat me, they're going to do something to me, Félek, hogy megvernek, félek, hogy valamit csinálnak velem, they're going to kick me out of the temple. kirúgnak a templomból, So I become very, very humble. és ezért kicsit és nagyon alázatos leszek. And the third cause for humility, which Rupa Goswami describes, is aparadhadyaya, the sense of having committed some offense. A harmadik oka az alázat megjelenésének, Rupa Goswami magyarázza, az az érzés, hogy sértést követtünk el. Indra was a big, big man. Indra nagyon nagy ember volt. He was in charge of all the different religious ceremonies. Indra volt az összes vallásos szertartás vezetője. His job was to protect all the devotees and religious principles. Az ő feladata volt az, hogy megóvja az összes vallásos elvet és vallásos szemét, But he kind of sort of made a big mistake. de elkövetett egy nagy hibát, And he tried to like drop an atom bomb on Vrindavan és megpróbált atombombát dobni Vrindávanára. in the form of the Samvatsara cloud. Szamvataka cloud. A szamvataka esőfelhő formájában, Which is worse than an atom bomb, actually. ami igazából sokkal rosszabb, mint az atombomba. It was a big mistake. Nagy hiba volt. I mean, you think sometimes you're cooking for the deities, and instead of putting sugar in the sweet, you accidentally put salt. Lehet, hogy főzöl a murtiknak, és cukor helyett véletlenül sót teszel bele, And they offer it to the deities. és felajánlják a murtiknak. And then you find out and you feel so bad, I did a terrible offense. És nagyon rosszul érzed magad, hogy nagyon nagy sértést követtél el. So Indra's offense was much worse than that. De Indra sértése ennél sokkal rosszabb volt. He tried to murder all the Brijbasis. Megpróbálta meggyilkolni az összes Brijbasit. And when he realized how stupid he was and what a terrible offense he made, És amikor rájött, hogy mennyire ostoba volt, és milyen hatalmas hibát követett el, he became humble. akkor alázatos lett. Or as we say in America, he had an attitude adjustment. Igazított a hozzáállásán. So this Utkal also had an attitude adjustment, and his pride was gone. Utkalnak is igazítania kellett a hozzáállásán, és elmúlt a büszkesége. And he started offering prayers to that Jabali Rishi.
és imádkozni kezdett ehhez a Jabali Rishihez. Na janite tapaschandam munimam bahijajale sadhunam bhavatam sangam mokshadwaram param viduhu. Said, hey, Maharaj, please excuse me, I'm really sorry. Maharaj, kérlek, bocsáss meg, nagyon sajnálom. Please save me, pahimam. Kérlek, mentsél meg. I just thought you were just like an old Hare Krishna guy who was just useless old man. Azt gondoltam, hogy egy ilyen haszontalan öreg Hare Krishnás vagy. I didn't realize you're going to curse me to become a duck. Nem gondoltam, hogy meg fogsz átkozni, hogy kacsa legyek. Please save me. Kérlek, mentsél meg. Because sadhanam bhavatam sangam, association with sadhus, is moksha dwaram param vidu, is the great door to liberation. Mert a szádukkal való társulás az a felszabaduláshoz vezető út kapuja. And then he started preaching to the rishi. És aztán prédikálni kezdett a Rishinek. Brahmabhuta prasanatmana sochati na kankshati samasarvesha bhuteshu mad bhaktam labate. You're a sadhu, you should see everybody equally. Szádu vagy, lássál mindenkit egyenlően. That's the way sadhus work. Így működnek a száduk. They're not angry with anyone. Nem dühösek senkire. So you should be kind to me. Ezért legyél kegyes hozzám. So Jajali Rishi said, okay. Jajali Rishi mondta neki, hogy jó. When Dwapara Yuga comes, Amikor eljön a Dvápara Yuga, the Supreme Personality of Godhead will come. Akkor el fog jönni az Istenség legfelsőbb And he'll be személyisége. herding cows and being with his boys. És teheneket fog legeltetni a tehénpásztor fiú barátaival. And Tadatan Mayatam Krishna Yasyasitam Nasangsaya Hiranyakasharyo Daicha Vayanapi Paramgata. Krishna will enter into you. És akkor Krishna belét fog lépni. And previously, even by hating him, many demons like Hiranyaksha, they attain the supreme. És korábban sok démon, mint Hiranyaksha is, annak ellenére, hogy gyűlölték őt, elérték a legfelsőbbet. So then Narad Muni said, Narada Muni azt mondta, Itam Bakasura daitya ukalo jagalurvarat Shri Krishna linatam prapta satsangat kim najayate. So in this way, by the blessings of Jajali Muni, ilyen módon Jajali Muni áldásából that demon became the great duck demon, Bakasura. lett ez a démon, Utkal, ez a nagy démon, Bakasura. And Krishna entered into him És Krishna belépett a szájába, and then killed him. és aztán megölte. And then Shri Krishna linatam praptaha, he entered into Krishna, he got that property, that perfection. És aztán azt a tökéletességet érte ezzel el, hogy belelépett Krishnába. Now the fourth canto of the Brahma-vaivarta Purana gives a different explanation about Bakasura's previous life. A Brahma-vaivarta Purána 4. éneke másfajta magyarázatot fűz Bakasura előző életéhez. This is also takes place in a conversation between Narad Muni and Lord Narayan. Ez a beszélgetés, ahol ez le van írva, ez Narada Muni és az Úr Narayan között zajlik. And Narad Muni asked Lord Narayan, he said, I heard about this family, these three personalities, Putana, Agasura, Bakasura. Who were these people anyway? Narada Muni mondja az Úr Narayanának, hogy hallottam erről a családról, Agásuráról, Bakasuráról és Putanáról. Ki ez a család? Honnan jönnek? So then Lord Narayan said, sit down, Narad. I'll tell you a story. És akkor az Úr Narayan leülteti, és mondja, hogy na majd elmesélem a Previously történeteket. he said there was a Gandharva king whose name was Gandhavaha. Korábban volt egy Gandharva király, akinek a neve Gandhavaha volt. And he was a great devotee of Krishna. He's very austere. Krishna nagy baktája volt, nagyon lemondott. He was staying on Gandhamadana mountain. A Gangamádana hegyen tartózkodott. And he had 4 sons who were also very nice devotees. 4 fia volt, aki szintén nagyon jó bakta volt. And it said that Swapne Gyani Diba Nisham, just day and night, they were only thinking about Krishna and the lotus feet of Krishna. Éjjel-nappal Krishna lótuszlábára gondoltak. And every day they were worshiping Krishna. Minden nap imádták Krishnát, And they would offer lotus flowers to Krishna. And they took a vow
that we won't even drink water until we offer some lotus flowers to Krishna. És azt a fogadalmat tették, hogy még vizet sem fogunk inni addig, ameddig nem ajánlottunk lótuszvirágokat Krishna lótuszlábának. So their names were Vasudev, Suhotra, Így hívták őket Vasudev, Suhotra, Suparshva, and Sudarshika. Suparsva and Sudarshika. And so they did austerities for a long time. Sok hosszú ideig végeztek lemondásokat. And one of them, he was worshiping Krishna so nicely that he left his body and went to the spiritual world. És az egyikük olyan szépen imádta Krishnát, hogy elhagyta a testét, és egyből elment a lelki világba. And the other three, they went to this lake known as Chitra Sarovar Lake because they wanted to collect some lotus flowers. A másik három elment ehhez a Chitra Sarovara nevű tóhoz, hogy lótuszvirágot And just gyűjtsenek. like, I'll say something we're not supposed to say in public, I don't know. Mondok valamit, amit lehet, hogy nem szabadna nyilvános helyen mondanom. I've seen sometimes Hare Krishna devotees steal flowers from people's yards. De láttam már, hogy Hare Krishnások virágokat lopkodnak az emberek házából. We're not supposed to do that. Ezt nem kellene. Now we have a nice flower garland behind De us. most már nagyon szép virágos kertünk van itt a templom mellett, úgyhogy nem. But it's a common thing devotees do for De a ez long egy time. elég elterjedt dolog, hogy bakták így And so these virágot lopnak. three, they were stealing flowers one day from a lake, but they didn't know that actually that lake belonged to Lord Shiva. Ez a három fiú is virágokat lopott, csak nem tudták, hogy ez a tó, ez az Úr Sivához tartozik. And there was some guards there, Lord Shiva's guards, and they caught those three and they tied them up and they brought them to Lord Shiva. És az Úr Siva őrei, akik ott voltak a tó partján, elkapták őket, és oda vezették az Úr Siva elé. When they saw Lord Shiva, they this is because Lord Shiva is a great devotee. They bowed down, they offered their És amikor obeisances. meglátták az Úr Sivát, akkor hát az Úr Siva nagy bakta, úgyhogy azonnal hódolatukat ajánlották, leborultak előtte. And Lord Shiva was very happy that, they brought me some Vaishnavas today. Huh? Az Úr Siva pedig nagyon örült, hogy vaisnavákat hoztak el színe elé. And it said that Bhakta Anugraha Katara, Lord Shiva, he gave his blessing to them. És az Úr Siva az áldását adta nekik. And Lord Shiva then said, who are you? What are you doing? You know, this lake here, all the lotuses in this lake, they belong to Parvati, my wife. Kik vagytok, mit csináltok itt? Tudjátok, ez a tó, hát ebben az összes lótuszvirág a feleségemhez, Parvatihoz tartozik. And we have 100,000 yakshas who watch guard over this lake, so nobody can steal the lotuses which belong to Parvati. És 100 000 őr van a tó körül, hogy senki ne lophassa el Parvati lótuszvirágait. He said, you don't know Parvati's a really good wife. Lehet, hogy nem tudjátok, de Parvati egy nagyon jó feleség. Every day for the last 3 months, she's offered 1,000 lotuses every day to Krishna so that Krishna will bless her husband, me. Minden áldott nap 1000 lótuszvirágot ajánl fel Krishnának, hogy Krishna megáldja a férjét, aki én vagyok. And I promised Parvati that nobody else could have any flowers from this lake. És megígértem Parvatinak, hogy senki más nem szedhet lótuszvirágot ebből a tóból. Those Gandharvas, they said, Vayam Gandharva Prabhavara, we're Gandharvas. És a három fiú mondta, hát mi gandalvák vagyunk, We have this vow that we won't drink water unless we offer lotus flowers to Krishna first. nekünk meg van ez a vratánk, hogy nem iszunk vizet sem addig, amíg nem ajánlunk Krishnának lótuszvirágot. We didn't know. There was no signs, keep out or anything about the lake. We didn't know this is Parvati's lake. We're really sorry. Nem tudtuk, hogy ez Parvati tava, elnézést, nagyon sajnáljuk, nem jöttünk rá, hogy ezek hozzátartoznak. So here, we picked these lotus flowers. You can have them. And they gave them to Lord Ezeket Shiva. a lótuszvirágokat már leszettük, úgyhogy akkor ezt odaadjuk neked. Because they know Lord Shiva will offer them to Krishna because he's Vaishnavanam Yata Shambhu, the Mert greatest tudják, hogy az Vaishnava. Úr Siva is Krishnának fogja ajánlani, mert ugye Vaisnavánám Yatás Shambhu, legjobb Vaisnava.
So this is really good. We get to offer the flowers to you instead of to Krishna. You'll offer them to Krishna for us. It's the best thing. Szóval ez nagyon jó minden, mert megvolt ez a lehetőségünk, hogy neked ajánlhattuk fel a lótuszvirágokat, és te majd felajánlod nekik Krishnának, ez nagyon jó. But you just please bless us. We'd like to see Krishna. Csak kérlek, áldjál meg minket, mert szeretnénk látni Krishnát. That wonderful Krishna has a bluish, blackish complexion and peacock feather and a flute. Azt a csodálatos Krishnát, akinek ilyen szürkés, feketés-kékes színe van, és pávatól van a hajában. That wonderful Krishna who has jewels on and sandalwood paste. A csodálatos Krishnát, aki ékszerekkel van fellékesítve, és szantálfapéppel. He has a gentle smile and a beautiful garland. Aki nagyon szépen mosolyog, és szép virágfüzére van. And gopi sanga dishyamanam sasmitaya vakralochanai navayovana sampanam radha vakshastalastitam. They said, we want to see that Krishna with the gopis and Radharani. Ezt a Krishnát a gópikkal és Radharanival szeretnénk együtt látni. That same Krishna that Lord Brahma and all the demigods worship. Ugyanezt a Krishnát, akit az Úr Brahma és minden félisten imád. Please, can I? We want to see him. Kérlek, láthatnánk őt? When Lord Shiva heard this description about the form of Krishna, he began to cry in ecstasy. Amikor az Úr Shiva meghallotta ezt a leírást Krishna szépségéről, akkor extázisban sírva fakadt. And Lord Shiva told them, És az Úr Shiva azt mondta nekik, Mayaiva yuyam vigyata vaishnava pravara mahim putam kartum cha brahmata charnam bojarenuna. I know that you guys are great devotees. tudom, hogy nagy bakták vagytok. And the only reason you go here and there is to bless everyone with the dust of your lotus feet. És csak azért jártok ide-oda, hogy mindenkit megáldjatok a lótuszlábatok korával. Sometimes great devotees, they get together in cars and they go driving different places. And the real reason is so they can bless all different places with their presence. Néha nagy bakták így összejönnek, beülnek az autóikba, és elmennek egy másik helyre, és az igazi oka ennek az, hogy megáldják azokat a helyeket is. And Lord Shiva told them, és az Úr Shiva mondta Aham nekik, vancham karome va Shri Krishna bhakta darshanam. My desire, I always want to see the devotees of Krishna. az én vágyam, mondta az Úr Shiva, hogy mindig lássam Krishna baktáit. Samagamo hi sadhanam trishu lokeshu durlabha. Because it's very, very rare thing to get to see a devotee of Krishna. Mert nagyon-nagyon ritkaság Krishna baktáját látni. So the devotees of Krishna, they go for a road trip. Krishna baktái ilyen kocsi útra indulnak. And the gas station owners, they're just having an ordinary, they don't know, but it's a very special day. They get to see some devotees of Krishna. És a benzinkutas nem tudja, hogy milyen nagy szerencséje van, hogy Krishna egyik baktáját láthatja. Lord Shiva told the boys, az Úr Shiva azt mondta a Parvat yascha saranam cha sadayuyam mama priyaha atmanas chatma bhaktebhyo vaishnavas cha priyaschanaha. He said, you're very dear to me, you're very dear to my wife Parvati, you're very dear to all the demigods. Nagyon kedvesek vagytok nekem, Párvatinak és az összes félistennek, mondta nekik az Úr Shiva. He said, actually, the Vaishnavas are more dear to me than my own devotees, but don't tell them that. A Vaishnavák valójában kedvesebbek nekem, mint az én saját baktáim, de ezt nem mondom meg nekik. Atmanas chatma bhaktebhyo vaishnavas cha priyaschanaha. The Vaishnavas are more dear to me than my own devotees are. A Vaishnavák kedvesebbek nekem még a saját baktáimnál is. He said, but I have something unpleasant I have to tell all of you. De van egy kellemetlen dolog, amit meg kell mondanom nektek. You're great devotees. I'm really happy to see you. You really made my day saying thank you. Nagy bakták vagytok, nagyon örülök, hogy találkoztunk. Köszönöm szépen, hogy sikeresítettétek a napomat. I'm a married man. I have my wife. I made her a promise. Csak az a gond, hogy én egy ilyen házas ember vagyok,
És a feleségemnek tettem egy Nobody ígéretet, else would be allowed to pick flowers from this pond. hogy senki más nem szedhet majd virágot ebből a tóból. I have to keep my promise to my wife. Meg kell tartanom az ígéretemet a I feleségemnek. promised her that if anybody was caught taking flowers from that lake, I would curse them and they would become a demon. Hát megígértem neki, Párvatinak, hogyha bárki is virágot lop a tavából, akkor meg fogom átkozni őket, hogy démonok legyenek. So Lord Shiva said, I'm really sorry, it's nothing personal. You're nice guys, but Az Úr Shiva azt mondta, hogy hát nagyon sajnálom, semmi személyes, nem ellenedek van, de hát I így promised my lennie, wife I have mert to. ezt az ígéretet tettem a feleségemnek, muszáj ezt megtennem. He said, but don't worry about it, it's okay. De ne aggódjatok, Nahi Shri Krishna Bhaktanam Ashubham Vidyate Tvachit. Actually, there's really nothing bad that can happen to a devotee of Krishna. ne aggódjatok, mert semmi baj nem történhet Krishna baktáival. Krishna will always protect his devotees. Krishna mindig megvédi a baktáit. Sampraptya dhanavim yonim golokam yashyata dhruvam. So, okay, you're going to have to become demons. Sorry about that, but Oké, démonoknak kell lennetek, elnézést kérek emiatt, de after that, you're going to go to the spiritual world. utána viszont mentek majd a lelki világba. Yuyam Shri Krishna Rupam Cha Pratyaksham Drashtam Utsukaha Dhruvam Drakshyat Hevatsa Vrindavaranye Cha Bharate. You want to see Krishna's form. Akarjátok So you Krishna do that. formáját látni, ezért tegyétek ezt meg. You'll take birth in Vrindavan. Vrindávanában szülessetek meg, You'll get to see Krishna. ott megláthatjátok majd Krishnát. And Krishna will kill you, És Krishna megöl majd benneteket, and then you'll go to Krishna's abode as a devotee. és utána Krishna lakhelyére, mint bakta, úgy mentek majd. Little different description than Garga Samhita, Kicsit más a leírás, mint a but not Gagad surprising. Samhitában, de ez nem meglepő. Jiva Goswami and Sanatana Goswami, they comment that sometimes in different yugas, the pastimes happen a little differently. Jiva Goswami And Sanatana Goswami. és Sanatana Goswami mindketten megjegyzik, hogy Krishna keftelései különböző jogákban, különböző módokon folytatódnak. Sanatana Goswami, he Máshogy explains in történnek. Brihad Bhagavatamrita, Sanatana Goswami a Brihad Bhagavatamritában elmondja, he says that again and again, Krishna comes and he defeats Kaliya. azt mondja, hogy újra és újra eljön Krishna, és legyőzi Kaliát. But sometimes he does a Ras Lila with the gopis on the heads of Kaliya. De néha úgy csinálja, hogy rászatáncot táncol a gópikkal Kalia fejein. It's pretty romantic, huh? Nagyon romantikus, nem? And other times, Krishna puts a ring in Kaliya's nose and he rides Kaliya like a horse. Más alkalommal viszont ilyen gyűrűt tesz Káliának az orrába, és akkor úgy lovagolja a Yamunán. Sometimes when Krishna leaves Mathura, he goes on the chariot of Akrura. Néha, amikor Krishna elmegy Mathurába, akkor Akrura szekerén megy. And other times, he rides Kaliya like a horse and he goes to Mathura to visit Kamsa. Máskor viszont Káliát lovagolja, és úgy megy a Yamunán keresztül Kálián lovagolva, hogy meglátogassa Kamszát. It's a pretty dramatic entrance, I think. Elég drámai belépés. So sometimes the pastimes happen little different A ways. keftelések más-más módon történnek bizonyos And jogákban. Jabali Muni then, Lord Shiva, he told those Gandharvas, because you're very eager to see Krishna, now you're going to be able to see him. És az Úr Shiva mondta ennek a 3 Gandharvának, hogy mivel nagyon vágytok arra, hogy lássátok Krishnát, akkor majd fogjátok tudni látni őt. And by the blessings of Lord Shiva at that time, Krishna manifested there before them. És az Úr Shiva
áldásából Krishna akkor is ott megnyilvánult előttük. And he says that Suhotrascha Bakasura, that Gandharva who is known as Suhotra, he became the duck demon, Bakasura. És akkor a Suhotra nevű Gandharvából lett a Bakasura démon. So it was by the blessings of Lord Shiva that they entered into Vrindavan in the form of demons, and finally they got killed by Krishna and went to the spiritual world. És akkor az Úr Siva áldásából volt az, hogy démonok lettek, és utána elérték a lelki világot. Can you push this a little further? See what's going on. Yeah, thank you. Well, Doya Moy Prabhu, you hear somebody here that can fix this thing? Nobody's here? Well, I have some really cool pictures. This picture here, by the way, is from Kaligat. It's a Bengali painting which was painted about 100 years ago. And they have a whole collection of old paintings. Van egy egész gyűjteményünk ilyen régi képekből. Ez egy bengáli festmény Kaligátból. I think so. Yeah. Just turned it off and turned it on. Ah, there we go. This is a painting from 1702. Ez 1702-ből van ez a festmény. And you see our anti-hero Bakasura entering into Vrindavan. És látjátok az antihősünket, Bakasurát, aki ott van Vrindávanában. And Krishna fighting with him. This is a Rajasthani painting. Krishna harcol vele, ez egy rajasztáni festmény. What do I do? This is a sketch also from Rajasthan of, this is from the 1800s, of Krishna killing Bakasura. Ez az 1800-as évekből származó rajz, szintén azt ábrázolja, hogy Krishna megöli Bakasurát. It's working. And here's a little statement from Gorkishodas Babaji that I want to share with you. És itt van egy kis kijelentés Gorkishodas Babaji Maharajtól, amit szeretnék veletek This megosztani. came from an article in Sajjana Toshini, which was published in 1917, probably before any of you were born. 1917-ben a Sajjani Toshaniban jelent meg, valószínű ez azelőtt volt, hogy bármelyikőtök megszületett volna. You weren't born before 1917, right? I don't think so. Okay. So this is from a collection of articles called Amara Prabhur Katha, which was written by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Az Amara Prabhur Kathából van, amit Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur írt. And it's stories about Gorkishodas Babaji. És Gorkishodas Babaji Maharajról szóló történetek vannak benne. And he told one story that one day there was a resident of Bangladesh who was a wealthy landowner. Volt egy bangladesi lakos, aki egy tehetős, He was a Brahman and volt. famous as a devotee. Brahman volt igazából, híres volt, mint bakta. And he came along with some friends to visit Gorkishodas Babaji. És barátaival együtt meglátogatták Gorkishodas Babaji Maharajot. And this landowner was so absorbed in divine ecstasy És ez a földes úr annyira el volt merülve az isteni extázisban, that he couldn't walk on his own.
hogy nem tudott magától menni. And Gorkasura Babaji had to help, and excuse me, this friend of his had to help him walk. És a barátainak segíteniük kellett, hogy tudjon menni. So when they arrived before Gorkasura Babaji, Amikor odaértek Gorkasura Babaji Maharaj elé, there were a couple of other people there with him, and immediately they recognized, oh, this is that famous devotee. See, he's so ecstatic, he can't even walk, he's just shaking. Volt vele két másik személy, akik egyből felismerték őt, hogy ez az a híres bakta, aki még menni sem tud rendesen, annyira reszket az extázistól. And they offered obeisances to him, and they gave him a nice seat. A hódolatokat ajánlották. And Srila Bhaktisiddhanta said at that time, Gorkasura Babaji, who was acting like a blind person, he wasn't actually blind, but he's acting like a blind person. És ekkor Gorkasura Babaji Maharaj, aki úgy csinált, mintha vak lenne, de nem volt igazából vak. Said, who's here? Someone's come? Ki van itt? Ki jött? Ki érkezett meg? And at that time, the friend of that so-called famous devotee introduced him, glorifying him. This is such a great devotee. He's so detached. És akkor a barátja ennek a híres személynek úgy mutatta be, hogy ő egy ilyen nagy bakta, nagyon elkülönült és nagyon extatikus. And he said, although he's a wealthy person, but still he's just such an advanced devotee. He's so detached from all that. Bár gazdag személy, mégis annyira lemondott, annyira elkülönült a gazdagságától. And he said, just last week, a thief broke into his home and stole 45,000 rupees from him. És múlt héten például egy tolvaj betört a házába, és 45 000 rúpiát ellopott tőle. The value of the rupee at that time compared to today, this would be something like maybe a few $100,000 US, a lot of money. Ez egy ilyen több $100,000 felelne meg. But he said, but he was such a great devotee. He was detached. I don't care. It's okay. De olyan nagy bakta, hogy teljesen elkülönült volt az egésztől, és nem is érdekelte ez. He said, Gorkasura, you're a great devotee. When you interact with him, you'll understand how great he is. Gorkasura, te egy nagy bakta vagy, amikor kapcsolatotok van, akkor fogod érteni, hogy mennyire nagy bakta. And he said once he asked me a question about Ramananda Samvad, the conversation between Chaitanya Mahaprabhu and Ramananda Roy. Egyszer feltett nekem egy kérdést a Ramananda Samvadból, arról a beszélgetésről, ami Ramananda Roy és Chaitanya Mahaprabhu It's a között very, volt. very elevated subject. I said, I don't know how to answer it, but Gorkasura Babaji, he can answer your question. Nagyon magas téma, és én mondtam neki, hogy én nem tudok erre válaszolni, de majd Gorkasura Babaji tud. He said, we've been to so many different people, nobody could answer the question. We think only you can answer it. Mi annyi szádunál voltunk, senki nem tudott válaszolni erre a kérdésre, de azt gondoljuk, hogy te majd fogsz tudni. Gorkasura, he said, okay, he said, I'll tell you the process by which you can understand the answer to your question. Én elmondom a folyamatot neked, amin keresztül meg fogod tudni kapni a választ a kérdésedre. But before you try to understand these confidential subject matters, De mielőtt még megpróbálnád ezeket a bensőséges témákat megérteni, first of all, you should give up the association with this bogus rascal you're with. azelőtt add fel ezt a társulásodat ezzel a bógusz fickóval, akivel jöttél, ezzel a gazfickóval. This false devotee who's just like Bakasura. Ezzel a hamis baktával, aki olyan, mint Bakasura. You give up his association Add and fel a take association társulását, with a genuine devotee. és egy valódi baktával társulj. You should hear the Chaitanya Charitamrita 100 times in association of real devotees. Halld a Chaitanya Charitamritát 100 alkalommal igazi bakták társaságában. And after hearing it 100 times in association with pure devotees, maybe you'll begin to understand the answer to this question. És akkor, hogyha 100-szor hallottad már a Chaitanya Charitamritát őszinte bakták társaságában, akkor lehet, hogy el fogod tudni kezdeni megérteni a választ a He said, kérdésedre. that's all that I have to say about your question.
Ennyit tudok mondani a kérdésedre. And right now, we're getting ready to do kirtan. If you want to do kirtan with us, you can. Most mindjárt kirtanozni fogunk, hogyha akarsz velünk kirtanozni, azt lehet. So then they started doing kirtan. És akkor elkezdtek együtt kirtanozni. And that so-called great devotee and his friend, they got up and they left. És ez az úgynevezett nagy bakta felkelt és elment a barátjával együtt. And after they left, some of the devotees who were there, they said, Gorky Shah, how can you say that? This fellow was a great devotee. És amikor elmentek már, akkor a többi bakta kérdezte tőle, hogy hát Gorkisor, de hát hogy mondhattad ezt? Ez nagy bakta ez a személy. He's so absorbed in ecstasy that he can't even walk properly. Annyira el van merülve az extázisban, hogy még menni sem tud rendesen. How can you say he's not a genuine devotee? Hogy mondhatod azt, hogy nem őszinte bakta? And Gorky Shordas Babaji then, he told them, he said, just speaking with him for a few minutes, I could understand his intentions. Csak azáltal, hogy egy pár percig beszéltem vele, megértettem a szándékait. The kuti nati durta satya haite o mitchachara vyavahar. He said, I could understand that he's just a politician, he's trying to make some false show. Megértettem, hogy politikus, és csak egy ilyen showműsort csinál, hogy mindenki lássa. And his appearance as a devotee is just mithya vyavahar. It's just a lie. It's a false exchange he's trying to present. És a baktaként való megjelenése, ez egy hazugság, csak egy ilyen show. And Gorkishore told them, he said, you can't understand a great devotee just because a lot of people vote for him and say, yes, he's a great devotee. Everybody says Gaurnitai Prabhu is a great devotee. He must be a great devotee. So many people say so. Nem lehet megérteni egy nagy baktát csak azáltal, hogy emberek szavaznak rá. Mindenki azt mondja, hogy Gaurnitai Prabhu nagy bakta, és akkor... And then Gorkishore said these words. És utána ezeket a szavakat mondta. If a person's not serious about their devotional practice, ha a személy nem komolyan viszonyul az odaadó gyakorlataihoz, then even if they have symptoms of renunciation, akkor még akkor is, hogyha symptoms of detachment and many ecstasies, vezeklési tünetei, tehát hogyha látjuk rajta azokat a jeleket, hogy vezekel, hogy lemondásokat végez, still he said you should understand akkor is értsétek meg, that you shouldn't be considered to be real renunciation or detachment. Ezt nem szabad valódi lemondásnak tekinteni. As soon as a difficult test comes, amint egy nehéz teszt jönni fog, then that false renunciation will cease. Ez a hamis lemondás, ez meg fog szűnni. Bhaktivinoda Thakur, in another place, he calls this the renunciation of the scorpion. Bhaktivinoda Thakur ezt a skorpió lemondásának nevezi. That once there was a scorpion who was standing on the bank of a river. Egyszer volt egy skorpió, aki a folyó partján állt. He wanted to cross the river, but he's just a little scorpion. He's going to drown if he tries. Ott állt a folyó partján, de hát egy kis skorpió, úgyhogy ő nyilván meg fog fulladni, hogyha After some time, a camel came. Jött egy teve egy idő után. Now the camel wasn't very educated. He wasn't particularly bright. He's a camel. A teve nem volt különösképpen művelt, hát teve volt. And the scorpion said, "Hey, brother camel, would you help me? Can I ride on your back across the river?" A skorpió azt kérdezte, kedves testvérem, kedves teve, átvinnél engem a folyó túloldalára? And the camel said, "You think I'm stupid, huh? És a teve mondta, azt hiszed, hülye vagyok? I'm not going to do that. Ezt nem fogom így If I csinálni. put you on my back, you'll sting me." Hogyha felteszlek téged a hátamra, akkor meg fogsz csípni. And the scorpion said, "Brother camel, how can you speak that way about me? Kedves teve testvérem, hát hogyan beszélhetsz így rólam? Don't you know? I'm a Hare Krishna devotee. Nem tudod, hogy Krisnás vagyok?
I'm a sadhu scorpion. I don't do bad things like Én egy that. szádú skorpió vagyok, én nem csinálok ilyen rossz dolgokat. How can you speak that way? You hurt my feelings. Nagyon megbántottad az érzéseimet, hogy beszélhetsz így? The camel said, oh, I'm sorry, I didn't understand. You're a sadhu. And he put him on his back. A teve pedig mondta, hogy hát nem tudtam, hogy szádú vagy, elnézést. And the camel went Feltette a hátára, swimming across the deep river. és elkezdett a mély folyón átúszni. And halfway across, the scorpion suddenly stung the camel. És amikor félúton volt, akkor a skorpió hirtelen megmarta. The camel said, what are you doing? Now we're both going to die. Hát mit csináltál? Most mind a ketten meghalunk. The scorpion said, what can I do? A skorpió pedig azt mondta, hát mit It's my tehetnék? nature. Ilyen a I természetem. can't change my nature. Nem tudom megváltoztatni a So természetemet. Bhaktivinoda says that this is the renunciation of the scorpion. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ilyen a skorpió lemondása. He puts on a show. Egy ilyen Don't you képmutató know? I'm a saintly scorpion. showműsor, hogy én egy szent skorpió vagyok. I chant 16 rounds of my little japa beads every day. 16-szor csapázom ezen a pici csapazsákomon. I'm a saintly scorpion. Szent életű skorpió vagyok. But as soon as that opportunity comes, his basic nature will come back again. De amint megjelenik a lehetőség, az alapvető természete újra kiújul. So Gorkishore Bas Babaji said, as soon as a difficult test comes, then the false renunciation will cease. Amint nehéz teszt jön, ez a hamis lemondásának vége lesz. He says, you don't have to try to be renounced. Nem kell megpróbálni lemondottnak lenni. He says, detachment searches out the shelter of those persons who are actually fixed in their intentions for devotional service. A lemondás majd maga fogja megkeresni a menedékét azoknak, akik valójában szilárdak a szándékukban, az odaadó szolgálatban. And he said, in our practical devotional service, we should never show anyone our devotional ecstasies. Ami gyakorlati odaadó szolgálatunk során soha senkinek nem mutassuk ki az odaadó extázisainkat. This is what Bhaktivinoda Thakur says about Bakasura. Erről beszél Bhaktivinoda Thakur, amikor He tries to Bakasura advertise himself as a great devotee. Bakasura próbálja nagy baktaként bemutatni magát. He tries to adopt some process that he's not really qualified for. Egy olyan fajta folyamatot próbál gyakorolni, amire nem képesített. So Gorkishore said one should perform devotional service in such a way that his deep attachment to the Lord will increase within his heart. Az ember olyan módon végezzen odaadó szolgálatot, hogy az Úrhoz való ragaszkodása a szívében növekedjen. Even if one displays hundreds and hundreds of displays, exhibitions of external attachment, he'll not be blessed by the Lord if he doesn't develop an internal loving attachment. Még ha valaki 100 és 100 módon mutatja ki azt kívülről, hogy mennyire ragaszkodik, az Úr nem fogja őt megáldani, ha nem fejlesztett ki belül egy szerető ragaszkodást az Úr felé. So this is Bakasura. It's amazing. He's got Krishna in his mouth. Ez Bakasura. Csodálatos dolog, ott van Krishna a szájában. But it's just a show. De csak képmutatás. He doesn't have Krishna in his heart. Nincs Krishna a szívében. And we should try to put Krishna in our heart and not be so worried about having Krishna just in our mouth. És próbáljuk Krishnát a szívünkbe tenni, és ne aggódjunk annyira, amiatt, hogy Krishna a szánkban legyen. I'd like to share something with you from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurtól szeretnék It's megosztani. from a lecture that he gave in Kolkata. Egy kalkuttai előadáson beszélt And he's erről, chastising us that we should not be like Bakasura. és szid minket, hogy ne legyünk olyanok mi, mint Bakasura. He said, this wicked mind, which is never to be trusted, Ez a gonosz elme, amelyben sosem szabad megbízni, should be beaten with a broomstick every morning.
Ezt seprűnyéllel kell elverni minden reggel, with such warnings. olyan figyelmeztetéssel. Don't be anxious to find fault with others. Ne próbálj mohón hibát találni másokban, Or to proclaim yourself as a true, sincere, bona fide bhakta, which certainly you are not. És ne próbáld magad hirdetni, mint egy hiteles, őszinte bakta, aki pedig nem vagy. In this connection, he said, the advice of a Vaishnava Mahajan is this. Ebben a tekintetben a Vaishnava Mahajan tanácsa ez. And Srila Bhaktisiddhanta quoted a part of a song from Narottam Das Thakur's Prema Bhakti Chandrika. És Narottam Das Thakur Prema Bhakti Chandrikájának az egyik dalából idézett. Karmi Gyani Micha Bhakta Nahoy Betate Anurakta Vishuddha Bhajana Koroman Balog. Karmi Gyani Micha Bhakta Nahoy Betate Anurakta Vishuddha Bhajana Koroman. Brajajane Raje Rita Taheti Dubal Chitta Ese Parama Tatvadan. Brajajane Raje Rita Taheti Dubal Chitta Hari Hey Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare, Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hey. And Srila Bhaktisiddhanta gave kind of a poetic English translation. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egy költői fordítást adott ennek. Be not attached to karmis, gyanis, and bhaktis false. Ne ragaszkodj a karmik, gyánik, bakták hibáihoz. It's there. I'm sure. You want me to find it? Yeah. I gave it to you before. Back up. Ne ragaszkodj a hamis karmikhoz, gyánikhoz és baktákhoz. But pure, unalloyed bhajan you should always endorse. Hanem mindig a tiszta, vegyítetlen bhajanba merülj el. Follow principles which Braj folk adopt. Kövesd azokat a szabályokat, elveket, amelyeket a These being valued bhajai, truths to be kept aloft. Kövesd azokat az elveket, amelyeket Vraja népsége követ. So Narottam Das Thakur is saying that if you want to do pure bhajan, Narottam Das Thakur azt mondja, hogy ha tiszta bhajant akarsz végezni, don't worry about what the non-devotees are doing and the gyanis and the false devotees. ne aggódj amiatt, amit az abaktákkal még gyánik csinálnak. Nahobe tate anurakta, don't be attached to all that. Ne ragaszkodj ezekhez. Rather Vishuddha bhajana koroman, you should do pure bhajan. Hanem tiszta bhajant végez. Because if you're absorbed in all those guys and what Bhakta David's doing and all the nonsense things he does, then you're not really doing bhajan. Mert hogyha abban vagy elmerülve, hogy Bhakta Dev milyen őrültségeket csinál, akkor nem a bhajanban vagy Don't elmerülve. worry about him. Ne aggódj miatta. He'll do his nonsense. Csinálja a hülyeségeit. Rather, braja janara rita tahite dubal chitta ese parama tattvadan. You should fix your mind in bhajan following the residents of Vrindavan. Hanem csak rögzítsd az elmédet arra a bhajanra, amit a Vrindában lakói végeznek. This is the solution to become free from Bakasura. Ez a megoldás arra, hogy megszabaduljunk Bakasurától.
Thank you, Dave. I really appreciate it. We're almost finished, by the way. I wanted to finish with a statement from Srila Prabhupada. Srila Prabhupada egy kijelentésével szerettem volna befejezni, próbálunk oda jutni. We had Bhakti Vinod and Gorkishore Babaji and Bhakti Siddhanta. And now Srila Prabhupada, I hope. Just read it. Why don't you just read it? Okay, there it came. I mean, I don't know. So this is a letter Srila Prabhupada wrote in 1973. Ez egy levél, amit Srila Prabhupada 73-ban right? írt. 1971. 71-ben. Uh-oh. Úgy. I made a mistake here in my notes. It's a letter Prabhupada wrote to Vrinda Devi. Vrindadevinek írta. Let me see here. Give me one moment. I have it somewhere else. There it is. Yeah. Prabhupada said, I've noted your several complaints against the devotees. Megjegyeztem, vagy észrevettem a különböző panaszaidat a bakták ellen. But it would be better to set the example rather than to criticize the defects of the devotees. Jobb lenne, ha példát állítanál ahelyett, hogy mások hibáit találod meg. We should always remember that we recruit members from people in general. Mindig emlékezzünk arra, hogy a tagjaink az általános tömegből jönnek. It's not expected that every one of our members should be immediately to the standard qualification. Nem várhatjuk el azt, hogy a közösségünk minden egyes tagja azonnal a megfelelő képesítéssel rendelkezik majd. The best thing for you is to set the example by your personal behavior. A legjobb számodra az lenne, hogyha megfelelő példát tudnál mutatni a saját viselkedéseddel. And try to reform the others. Próbáld azáltal megreformálni a mások többieket. Not by criticizing, Nem azzal, hogy kritizálod őket, but by friendly behavior. hanem hogy azzal, hogy barátkozol velük. If sometimes there are any disagreements, Ha néha vannak nézeteltérések, köszi. we should try to forget such incidences Ezeket felejtsük el, próbáljuk elfelejteni, and be always in friendship with each other. és mindig maradjunk barátok. This is Vrindavan. Ez Vrindávan. So the point of our discussion is not that we should say everybody's Bakasura, he's Bakasura, she's Bakasura, she's Bakasura. Szóval nem azért beszéltünk erről, hogy most akkor mutogassunk újra mindenkire, hogy ő is Bakasura, meg ő is, meg ő is. Maybe in some ways we're all Bakasura. Lehet, hogy bizonyos módon mindannyian Bakasurák vagyunk. But rather than trying to chastise everyone else, we should try to reform ourselves. De ahelyett, hogy mindenki mást szídunk ezzel kapcsolatban, próbáljuk magunkat megreformálni. And in the spirit of Vrindavan, speak about Krishna Katha. És Vrindában szellemében Krishnáról beszéljünk. And do kirtan. That will really solve the problems. És végezzünk kirtant együtt, és ez majd tényleg megoldja a problémákat. These other things are not going to solve the problems. Ezek a többi dolgok nem fogják megoldani a problémáinkat. So I want to read to you one last statement from Srila Prabhupada. Egy utolsó kijelentést szeretnék olvasni Srila Prabhupádától. I think it's very amazing because we're coming together as a group, Mert ilyen csoportként jövünk össze, and the part of the purpose of it is that we can think together and we discuss things together. a részben azért abból a célból, hogy együtt tudjunk gondolkodni, meg tudjunk beszélni dolgokat.
So this morning, one of the devotees here sent me a statement from Prabhupada, which is just so perfect. Ma reggel az egyik bakta küldött nekem egy olyan kijelentést a Prabhupádtól, ami csak tökéletes volt I ehhez. thought it was really empowered. Azt gondoltam, hogy nagyon felhatalmazott. That devotee's Bhaktin Dor. És ez Dori volt. So I'd like to read to you what she sent me. This is a quote from Srila Prabhupada. És fel szeretném olvasni, amit küldött nekem, ez egy Prabhupádtól való idézet. And this is from a conversation Prabhupada had with Arthur Schopenhauer. Egy beszélgetésből valami Prabhupád volt, aminek And I valaki think segítsen, mert nem, hogyha tovább megy még 2 percig, én abba hagyom, de nem tudok többet fordítani. I'm almost finished. I can't do more. Okay, this much. Okay, David, can you translate This for a much, little bit? that's the last. I can't do more. Like, we can swap afterwards. All right. Prabhupada said, in any condition you remain surrendered. Minden állapotban maradj meghódolt. But it can't be done without love. De ezt nem lehet szeretet nélkül megtenni. When there's a lack of love, this kind of mentality can't develop. When there's a lack of love, this kind of mentality, which he's going to describe, can't develop. Amikor nincs ott a szeretet, akkor ez a fajta mentalitás nem tud kifejlődni. Meaning that if you have love, then you will always be surrendered. Tehát, hogyha van szeretetünk, akkor mindig meghódoltak leszünk. Prabhupada said, just like you are, you're a whole society carrying out my order. Ahogy ti vagytok például, az egész közösség az én instrukciómat követi. And you're doing it not because I'm a superior person. És nem azért csináljátok ezt, mert magasabb rendű személy Prabhupada said, vagyok. you're doing it not because I'm the founder Acharya of ISKCON and you're going to get in big trouble if you don't do what I say. Prabhupád azt mondja, hogy nem azért csináljátok, mert én vagyok az ISKCON alapító ácsájája, és nagy baj lesz, hogyha nem csináljátok meg, amit mondok. You're doing it because there's love. Azért csináljátok, mert szeretet van ott. And without love, you can't do it. És szeretet nélkül nem tudjátok ezt You have some megtenni. love for me, therefore you can carry out my order. Szerettek engem, ezért tudjátok az utasításaimat követni. Otherwise, it's not possible. Máskülönben ez nem lenne lehetséges. And Prabhupada said, you're foreigners, you're Americans. Külföldiek vagytok, amerikaiak, Maybe Hungarians. magyarok lehet. Prabhupada said, I came from another country. Másik országból jöttem. I can't order you. Nem tudok nektek You utasításokat must do it, adni, otherwise I'll chastise you. hogy ezt muszáj megcsinálnotok, különben leszidlak benneteket. Because there's love. It's a connection of love. De mert ott a szeretet, ez a szereteten alapuló kapcsolat. I can be bold and chastise you. Vehetem magamnak azt a bátorságot, hogy leszidlak benneteket. But you're carrying out my order because you love me. De azért követitek az utasításomat, mert szerettek engem. Our whole philosophy is love. Az egész filozófiánk a szeretet. We're just trying to love Krishna, that's all. Csak próbáljuk szeretni Krisnát, ez minden. So without the basic principle of love, these things cannot be conceived. A szeretet alapvető elve hiányában ezek felfoghatatlan dolgok. So Srila Prabhupada said civilization is founded on love, not law. A civilizáció a szereteten alapul, nem a törvényen. That's our Krishna consciousness movement. Ez a mi Krishna tudatos mozgalmunk. There's a few pictures. Okay, so let's see. This is a picture from Andhra Pradesh, which was made somewhere around the year 1800. Ez egy Andhra Pradesi festmény, amelyet a 1800-as években készítettek. I think I flipped past some others. Oh, it's not going again. Wow. That's Sri Sri Dwalnitai Vijagaranga. De az ott például olyan Vijagaranga volt. It's not Bakasura. All right. There's a really nice Gujarati painting I liked very much from the 1700s also.
Van egy nagyon szép Gujarati kép, amit szerettem volna megmutatni az 1700-as évekből, de hát... There we go. This is the Gujarati painting here. You can see Krishna killing Bakasura. Látjátok, ahogy Krishna öli meg Bakasurát. Uh-oh. There. And this is a Pattachitra painting from Orissa. Ez pedig egy Pattachitra festmény Orisszából. That's from the early 1900s. Az 1900-as évek elejéről. And that's it. Oh. And this is done by our friend from Lithuania, Devaki. Ez pedig Devaki Matajinak a képje. Krishna killing Bakasura. So I want to thank you all very much. It's a long discussion today. Sleepy. Does anybody have any reflections or comments that you want to share? Dory, what do you think? Was it okay? Wasn't too boring? No? All right. Any reflections you want to share? It was a great quote from Dory. Wasn't that a good quote? Can you have that microphone? I'll give you the mic. You have to say so. You can say in English, but you have to say in Hungarian also. So I would like to thank you because these few days was really, really nice, and the main word, it's based on love, not law, as it means a lot for me because the love is really powerful. And the second hand is the other person, older and wiser, they know what is better for me than I know inside of me. For example, to explain which is the better, the small cookies or the really, really nice cookies, because sometimes I think it's really good for me, but it's not. And I think it is really important. Love, take care of each other and follow followed others. For example, the guru or the main person who really take care of me. And other hand is the Krishna. It's really, really personal connection, and it's really close to me because everybody has a special connection, and it's really good because it's really colorful, not just black or white. So yeah, so thank you. Thank you. I'm so happy you took part. You have to say in Hungarian. Az a fő mondat, ami volt az elmúlt előadásokban, hogy a szereteten kell alapulnia, és nem a törvényen, az nagyon-nagyon sokat jelent nekem, hogy a szeretet ereje az így ezekben itt van, és hogy azért kell csinálni valamit, mert valaki azt mondja, vagy azért kell csinálnom valamit, mert nekem ez így jó, és hogy olyan jó, hogy lehet követni a bölcsebbek tanácsait, mert sokszor én tudom magam, vagy azt gondolom, hogy ez jó nekem, de közben nem, ahogy így hallottuk a példában, hogy a nagy sütit szeretném, de hogy a guru, vagy a felsőbb vezető tudja, hogy mi az, ami számomra igazán jó, és az sokszor nehéz elfogadni, de olyan jó, hogy van, aki segít, és tud ebben támogatást adni, és az nagyon-nagyon jó, és én ezen nagyon hálás vagyok, és utána, amikor hazamentem, akkor ezen gondolkodtam, ezen a szereteten, meg a törvényen, és hogy igazából értünk vannak ezek a szabályok, hogy közelebb kerüljünk. I just wanted to comment that the purpose of this Hare Krishna movement is to have sanghas like this where we talk about Krishna's pastimes. Ennek a Hare Krishna mozgalomnak az a célja, hogy legyenek ilyen szangák, ahol Krishna kefteléseiről beszélgetünk. And while there's a certain kind of social respect, we respect someone who's initiated, we respect someone who's living in the temple, we respect older devotees, elderly people. És van egyfajta ilyen közösségi tisztelet, hogy tiszteljük azokat, akik avatottak, azok, akik templomban laknak, azokat, akik idősebbek. Because this subject matter is spiritual, it's equally available for everyone. Miután ez a téma, ez lelki, ez mindenki számára ugyanolyan elérhető. And when we're in kirtan, when we come before the deity, it's not that Krishna is saying, oh, this is a senior devotee, this is a new person. Krishna just sees the devotion in everyone's heart.
Amikor kirtanra jövünk, vagy Krishna elé, akkor Krishna nem úgy nézi, hogy ez most egy idősebb személy, ez csak egy új bakta, hanem mindenkinek elfogadja a szeretetét. Because we're all spirit souls, we're all servants of Krishna. Mert mindannyian szellemi lelkek vagyunk, mindannyian Krishna szolgái So vagyunk. I don't like it sometimes when someone says, oh, the new devotees, they're like this or that. Nem szeretem, amikor bakták néha úgy fejezik ezt ki, hogy az új bakták. Who's really a new devotee? Ki az új bakta? Someone may seem like they're new, but maybe they've been practicing bhakti for many lifetimes. Lehet, hogy valaki újnak tűnik, de lehet, hogy sok életen keresztül gyakorolta már a baktit. And we have our social respect to initiated devotees and senior persons. Megvan ez a közösségi tisztelet, közösségen belüli, társadalomban belüli tisztelet az idősebb bakták felé. But we're not interested just in making big shows like Bakasura. De nem érdekel minket, hogy ilyen nagy képmutatást végezzünk, mint Bakasura. And we want to come together and practically experience this Krishna Katha. And so many people have different comments and things. Szeretnénk csak összejönni és megtapasztalni ezt a Krishna Kathát együtt, és annyi különböző embernek lesznek különböző megjegyzéseik ehhez. And just so happens one of the best comments came from Bhakti Dori. Most éppen úgy adódott, hogy az egyik legjobb hozzászólás ez Dóritól jött. Lila Purushottam Prabhu. Hare Krishna Prabhu, thank you so much for the whole series. It was wonderful. Today I was, on the beginning I was really impressed with your, I even made notes actually, with your point that it was interesting to see the difference, because the Bhagavatam verse says that when they entered Vraja, they loudly spoke about that pastime. And when you were translating Nanda Kishore's text, it was rather interpreted like Nija Nija. And I was really impressed by this. How did you put it? Like they went to their homes and then... Oh, I'm sorry. Hogy ő rá nagy hatást tett ez az ellentét, hogy amikor lejátszódott ez a lila, akkor a tehénpásztor fiúk hangosan beszéltek erről, fennhangon hirdették. Ugyanakkor ott jött később, hogy nija, hogy mindenki a saját házába, saját otthonába, saját kis csoportjába beszélt utána ugyanerről. Comparing it to small intimate groups of devotees sharing Krishna Katha and sharing their realizations of Krishna as a nourishment to creating our communities and like that. És ezt a saját otthonukban, a fiúk, ahogy saját otthonukban beszéltek Krishnáról, illetve arról, hogy Krishna hogyan ölte meg Bakasurát, ezt ahhoz hasonlítottad, hogy a bakták ilyen kisebb csoportokban beszéljenek Krishnáról, és osszák meg a megvalósításaikat, és ez egy ilyen nagyon tápláló dolog. And first, actually, I've seen it as a contradiction between the Bhagavatam statement and that way of interpretation. Először egy ellentmondást láttam ebben a Bhagavatam hangos kijelentésében, és Nanda Kishore Goswami Vrindában lámítás leírásában, ahol mindenki a saját otthonában beszélt erről. But when one thought came to me later, because I was still churning it, how to reconcile it, and I was thinking like, would it be connectable with the external and internal purposes for Chaitanya Mahaprabhu's appearance, like Prem Rasa Niryasa Korite Asvadan, meaning this inner circle relishment, like discussing Krishna Katha would represent that, and then a loud exclamations of Krishna's glories would be like Sankirtan, would be like what we do, that we share Krishna consciousness with others. Először ellentmondásnak láttam, de aztán inkább arra asszociáltam ebből, hogy Mahaprabhu-nak is két célja volt. Volt ez a hirdetni Isten nevét, ez a hangos Sankirtan, és volt az, hogy kisebb bensőséges körökben megtapasztalni
valamilyen bizalmasan megosztott Krisna katát. I think that's a nice way to look at it. It's a way to look at it. Ez egy módja annak, hogy nézzük ezt. But there may be many different ways we could see it. De lehet, hogy van sok különböző mód, hogy lehet ezt One is látni. that when the Bhagavatam verse says that Brajam Etya touch Jibahu, that Vrindavan was established and they all went and spoke very loudly the glories of Krishna. Amikor a Bhagavatam azt mondja, hogy mentek együtt és hangosan beszéltek Krishnáról, It may mean that they all went to different homes. Naturally they did that. az azt is jelentheti, hogy mentek különböző otthonaikba, And inside of each home they very excitedly and loudly spoke about this és passage minden of egyes Krishna. otthonban nagyon izgatottan, lelkesen beszéltek erről hangosan. Nandakishore Goswami's explanation is natural because that's Vrindavan people. They had the small homes, the small families, little groups. Nandakishore Goswami magyarázata egy ilyen természetes dolog, mert ez természetes dolog, hogy Vrindávanában mindenkinek megvan a kis I don't otthona, a think kis it's csoportjai. necessarily contradictory with the Bhagavatam statement. Both can be said. Nem gondolom, hogy szükségszerűen ellentmondana ez a Bhagavatam kijelentésének, de egy jó hozzáfűzés volt. Anybody else with anything you want to share? I have quite similar comments, and I have a question also about this kind of kirtan. Majd fordítasz, vagy én fordítok? Jó. Szóval van egy hasonló gondolata, és aztán lesz majd egy kérdése is a kirtanról. So just yesterday, coincidentally, I read an article about the different styles of kirtans in India, and there are many. Tegnap olvastam egy cikket a különböző száduk kirtanjairól Indiában, és sokféle van. And from that one is the Padavali Kirtan of Narottam, very famous. Ezek közül az egyik a híres Padjávali kirtanjai Narottamnak, ami a cikk szerint, according to the article, is still present in somewhere. Where is it The present? Pajavali Kirtan. Pajavali Kirtan. This is a prominent kirtan that's going on pretty much. Igen, szóval a cikk szerint ez még mindig jelen van, ez a Padjávali kirtan. I would like to really experience that. They're in a Bulakanchi. I would like to really experience that. Ezt szeretném But- megtapasztalni. Can you say something? Where can I experience that kind of kirtan? Ez hol And lehet? why in ISKCON I couldn't find kind of kirtan, and I tried to introduce it, and didn't work. We have our style of kirtan from Srila Prabhupada. Mert megvan a maga stílusa a kirtannak az ISKCON-ban, Srila Prabhupádától. But if you go to Gadagiri, for example, in Orissa, you'll find the Shamananda style kirtans in every one of those schools. De ha elmész Gadágiribe, akkor a Syamananda Pandittól származó kirtan stílus And if you fogjátok visit some of találni. the small villages in West Bengal, you may find some of Narottam Das Thakur's style still going on. És ha kis bengáli falvakat meglátogatok, akkor ott meg lehet találni Narottam Das Thakur stílusát. We have our prominent style of kirtan, which is what Srila Prabhupada gave us. Megvan nekünk az ISKCON-ban az a leginkább elterjedt kirtanfajtánk, amit Srila Prabhupád adott nekünk. But we shouldn't, it's not that we should discourage what they do in Manipur, what they do in Orissa, or other places. They have other styles of kirtan. De ez nem azt jelenti, hogy nem bátorítjuk, vagy hogy nem bátorítjuk a többi fajta kirtan stílus, mint Manipurit vagy Odisszait. I've seen in the Dirakutir in Budapest a Hungarian rap kirtan. És a Dirakutirban Budapesten láttam ezt a magyar rap kirtant is. That's another style also. Ez is egy másik stílus. So we don't discourage that, but in our temples primarily, Prabhupada had a certain style he wanted devotees to do. De a templomainkban egyiket sem
Na az a lényeg, hogy Prabhupádnak megvan a kiemelkedő, vagy legelterjedtebb, amit Prabhupád jóvá hagyott, az a fajta kirtan a templomainkban. I want to stop there. Sachi Sindhu Prabhu, I hope to talk to you, don't run away. I just really want to thank all the devotees, especially the temple devotees here, who worked so hard to make this a wonderful, beautiful place for Sri Sri Dhyanitai Vijayaganga. Szeretném mindenkinek megköszönni, de különösképpen a templomi baktáknak, akik annyira keményen dolgoznak, hogy Sri Sri Dhyanitai Vijayagarangának ezt a gyönyörű helyet biztosítsák. Keeping one of the most wonderful standards of deity worship in the whole movement. És az egész mozgalomban az egyik legcsodálatosabb deity standardet tartják. And always working so hard to make an oasis, a place. And out of all the Budapest, there's this one place you can come to and you can hear about Krishna and find out about Bhagavad Gita and Bhagavatam. Such a special place. És ezt az oázist biztosítják, az egész Budapesten van ez az egy hely, ahol lehet hallani Krishnáról, lehet beszélni Bhagavad Gítáról, Bhagavatamról. Nagyon hálásak vagyok a baktáknak. Hogy biztosítják ezt a helyet, ahol összejöhetünk, és ahol beszélhetünk, és hallhatunk Krishnáról. És lehet, hogy a jövőben akarsz majd idejönni egy pár hónapra az asramba, és megismerni, ez egy tényleg csodálatos tapasztalat. Csodálatos lehetőség. Alázatosan szeretném megköszönni az összes baktának, és azoknak is, akik eljöttek és részt vettek ebben a katában. Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhakta Binda ki, Gopremanandi, Vanchakalpadarubhischa, Kripa Sindhubhyeva cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Namukari Vaishnavim ki jai. Krishna come. Can you talk with Sachi Sindhu? Or should I have him spoken? Okay. Just ask him to wait for me before I manage to get my knee out. You okay? I'm going to take the song. Yes, Igen, természetesen jött belőle. Nem. Most a szimptomák megjelennek maguktól. Bocsánat, de nagyon leolvadt az agyam mind a két oldalon. Hosszú volt. Egyszerű szavak. Magyar tudom, és hogy beszélni kéne, ugye? Valamiről kéne beszélni. Nekünk úgy volt, hogy beszélni a találkozásunkat, akkor mi lehetőségben, és lebetegedett valami. És amennyire tudom, nem. Volt, hogy ez már elmúlt héten. De hogy miután lebetegedett, ez még mindig nem történt meg, és én így kérdeztem, hogy ez még sikerül-e, mert én nem tudom, nekem azt mondta Szukumári, hogy holnap nem fogjuk. És ezt akartam megkérdezni, hogy mehetnénk-e holnapkor a délután, vagy pedig összekötő. És akkor úgy kéne menni, hogy jön ez a Mataji, Natája, aki hatalmas dolgot csinált az Ukrajnából, nagyon sokat dolgozott ezért, meg amúgy is nagyon jól laktam. És ő fog jönni holnap reggel, megjön már reggel, és akkor bejön a templomba, hazavisszük, vagy valami, és akkor ő is jön. Beférünk? Nem. Hát a csomag a kérdés.
Nekik, nem tudom, valaki kezdjen a énekelni. We should sing for one. Nekem menned kell. Nem, még maradj nyugodtan, csak szívesen várok, hogy félre, ha szeretnél valami. Nem tudok. Nem féljen, mert most lesz még egy online leckéje. És azért kérdezem, hogy mikor akarsz elmenni, de hogyha most mész, így teljesen logikus. De szívesen maradok még akár egy órát, hogy szeretném, és én nem akarok nyugodtan szívesen. Nem akarnak sietni sem. Én csak azt szeretném, hogy elkezdene valaki énekelni Bornit, mert azt hittem, hogy az fog történik, hogy azért, mert abban időben. És de mindenki el tudta tudni. Ami nézegetek, bocsánat, azért vagyok elkerülő. Nyugodtan. Kimegyek egy kicsit a szemütét, és megtaláljuk egymást, de azt szeretnék szívesen megtudni, nem tudom. Mert eszembe jutott, hogy láttam szállásban valakit, hogy sétálni a házról. Jól vagy? Jól vagy? Hozzak valamire? Jó vagyok, csak kicsit. Nem bizony, ez nem úgy volt. Jó.